Szeretettel üdvözlök mindenkit a Knights and Merchants című játék következő epizódjában. Ez már a játék 18. küldetése lesz a 20-ból, ez ugye az első rész a Shattered Kingdoms, azaz az a szétszakadt királyság címre hallgató kampány. Aztán lehet, hogy nem is szétszakadtnak fordították annak idején magyarul, ezt nem tudom pontosan, és nem is ez a lényeg, hanem az, hogy megnézzük, hogy miről fog szólni a 18. küldetésünk. A hadjáratokban az elveszett királyság, erre a névre hallgatott. Nézzük a 18. küldetést. Utolsó győzelmed megfutamodásra kényszerítette az ellenséget. A gyáva kutya egy természetes erődítménybe vette be magát, és onnan várja a támadásodat. Nehéz lesz megtalálni ezt az erősséget. Már sok tábornok megpróbálta előtted, és mind kudarcot vallott. Remélem, a bátorságod nem hagy cserben, és a szíved a helyén lesz. Elődeid hátrahagytak egy-két dolgot, amelyek segíthetnek téged hősies küzdelmed során. Szóval nem fogjuk tudni, hogy hová kell támadni? Izgalmasan hangzik egyébként. Meglátjuk, hogy mennyire lesz ez valóban nehéz. Szia, Mr. Urukai! Egész másik karácsonyi ünnepet tartasz, úgy hallom. Én nem tudom, hogy nálatok mi zajlik ilyenkor. Ne vaj kudarcot, igyekszem nem kudarcot vallani. Nézzük már is. Küldetés indítása. Oké, szóval, hogy itt van. Hű, haver. Aha. Nyomunk egy mentést, a 18-1-es mentést létrehozzuk. 2 darab erődítményünk van ebben az erődben. Azt a mindenit. Hát itt van a végtelen gold, a végtelen nyersanyag. Akkor viszont el kell kezdenünk terjeszkedni észak felé. Nézzünk már is egy fogadót. Kb. Ide. Meg egy iskolát, mind a kettő egyaránt iszonyatosan fontos lesz. Hát figyelj, hogyha úgy csináljuk, hogy ilyen hármas utakkal, de talán az útból kettő is elég. Jó, mindenki elkezd dolgozni, és megindulunk közben északnak, meg felfedezni még mindent. Nagyon furcsának tartom ezt most, hogy... Indulás! Hogy van egy külső raktárunk, ami tele van. Indulás! Reménykedjünk benne, hogy nem fog minket széttámadni minden. Van-e kövem? 246, gerenda van, rengeteg ételből, azért egy kicsit kevesebb, tehát akkor itt rá kell menni arra, hogy minél hamarabb ételt szerváljunk magunknak, és akkor, hogyha jól sejtem... Először csináljunk egy olyat, hogy körbenézünk. Ez a pálya rossz emlékeket támaszt benned, ne csináld. Én nem ismerem, még soha nem játszottam rajta, úgyhogy teljes mértékben újdonság számba megy számomra. Jó, hát egyébként nekem úgy tűnik, mintha itt nem nagyon lenne semmi sem a... annak a raktárnak az irányában, leszámítva ezt a hatalmas nagy szénföldet, amit majd ki kell laknáznunk valószínűleg. Bár amúgy meg lehet, hogy nem is kell nagyon itt ráfeküdni a szénbányászatra. Elhagyott raktár van a közelben, sebesen vágtas oda, kemény próba vár rád, de úgy vélem, hogy megéri az, amit ott találsz. Miért lesz kemény próba? Sebesen oda vágtatok, hát persze. Csak aztán lehet, hogy tudod, megszivatnak, és közben hátulról betámad majd az enemi. Tehát itt szétverik a kis fickóinkat. Ameddig hordják a cuccokat, addig nyugodt szívvel csinálhatunk itt egy kicsit többet is ebből. Az útból. Oké, menjünk tovább a felfedezéssel, ne álljunk meg egy percre sem, mert tényleg vakon vagyunk. Nem látunk semmit. Szia, Medi, hogy vagy? Úgyis nagyon szeretsz rengeteg egységet gyártani, neked tetszeni fog. Első játék, amit végigjátszottam, de már nagyon régen volt. Hát nekem ez nem ment. Akkoriban 13 éves lehettem körülbelül, amikor ezt készhez kaptam, és hát lehetetlen volt. Hát ha szeret, ha nem, akkor is rengeteg egységet kell gyártani ebben. Aha. Jó, de azért ne spoilerezzetek, hogy mire számítsak. Egyébként a 18. küldetés az már... Hát így magával vonja, hogy itt már nem szarakodunk, tehát itt már mindent is elénk fog dobálni a gép vélhetően. Talán nem hátrafele kellene jönnöm, nem? Felfedezni. Hát balra kellett volna menni. Aha, szóval itt is van kavics. Félek egyébként, hogy valami irányból egyszer csak megjelenik. Szevasz, Folti! Időközben szevasztok, egybegyűltek, bizonyám. Csáó, csáó. Jó, itt már mindjárt befejezik az iskolát, meg a fogadónkat.
És akkor azt szeretné a játék, hogyha húznék egy utat egészen fölfelé. Ez 215 kőből amúgy meg is tehetem. Igen. Mozgás! Összekötni egyébként nem tudom mennyire van értelme. Indulás! Ezt a kettő raktárat, vagy raktárt? Nem tudom. Hát nem beszélni magyar. Mozgás! Szia, Csire Gábor. Csire Gábor, neked olyan ismerősen hangzik a neved. Nem vagy véletlen szinkron színész? Nem te olvastad fel ehhez a játékhoz a bevezetőket? Screen tearingről tudsz, gondolom? Köszönöm szépen, hogy szóltál. Nem. És erről azért nem tudok, mert... Gondoljuk át. Azt mondja F10, P betű, játék kimentés. Ez a 18-11-es mentés. Mindjárt visszatérünk ide, elnézést. Le kellett vennem a hertz számot. Igen, igen, ezt elfelejtettem. Vissza a menübe, opciók. Szerintem kipróbáljuk 60 Hz-en, de megnézhetnénk 100-on is, hogy mi történne. Nézzük meg a 100 Hz-es verzióját. Egy játékos mód játékbetöltés. Ez lesz a 18-11-es. Töltés és törlés annyira közel van egymáshoz, és annyira hasonlóan néz ki. Aha. Ez is produkálja, ugye? Jól érzékelem. Igen, csak ez most fentebb produkálja. Bocsánat, jó, hogy szóltál, amúgy köszönöm szépen. Visszaállunk mindenképpen 60 Hz-re. Hát gondoltam, megpróbálom egy kicsit a... javítani itt a kinézetét ennek a dolognak. Várja, most berakta? Nem rakta be. Korábbi Knights and Merchants játszásaidat még nem láttam. Most játszod végig először az Elveszett Királyság kampányt? Igen. Ez életem első végigjátszása. A szinkron színész Csőre Gábor, akinek egyébként nagyon szeretem a hangját. Hát akkor már nem is érdekel. Azt hittem, hogy itt van velünk Csőre Gábor, de ez a Tesco-s verzió. Nem, csak viccelek amúgy. Persze, örülök, hogy itt vagy. Szia, ez az első végigjátszásunk. Így van, ahogy mondod. Mit kell nyomni? Hadjáratok. Nem. Betöltés. Melegítettem itt közben tehát magamnak, hogy nehogy rosszul legyek, töltés, és megyünk már is, most már nem lesz screen tearing. Kösz, hogy szóltál még egyszer. Parancsa, Enet! Indulás! Nagyon para, hogy ekkora a map, és egyelőre nem tudja, hogy hol vannak a határaid. Igen, és szokatlan is egyben. Nem szokott a játékban ilyen lenni, hogy ekkora térképet adnak. Szerintem ez az első ilyen, hogy ilyen gigantikusan nagy. Mozgás! Itt már közben az iskola és a fogadó is elkészül. Hát szerintem csinálok építőmunkásokat és elkezdjük húzni az utakat fölfelé. Megint ilyen kihagyós neted van. Szolgáltatót fogsz váltani. Szerintem megéri. Eddig milyenek voltak a pályák, mennyire voltak nehezek? Szerinted TSK 14-es pálya egyik legnehezebb az utolsó mellett. Húha. Hát. Én azt mondom, hogy tudtuk őket teljesíteni. Nem volt nagy backseat gaming, hál' Istennek, nem akartátok megmondani, hogy hogy játszak, és... Ha itt már lövöldöznek ránk, és a saját módszereimmel, már ilyen kicsit idősebb fejjel, nem 13 éves fejjel, sikeresen végig is mentünk rajtuk. Én nem mondom azt, hogy olyan ultra nehezek voltak eddig. Kevés volt a kőfejtő, az biztos. Igen. Na jó, szóval éjszakon megtaláltuk az enemit. Azt majd meg is kell néznünk, hogy honnan tudnak ők támadni. De nem lehet kattintani, úgy tűnik. Indulás! Jó, hát figyelj, szerintem ezt a követ kifejthetjük persze, de itt a másikban meg nem lesz semmi, ugye? És nagyjából ide tudok gazdaságot alapítani, mert egy szükségünk lesz az ételre. Ez egy elég merész vállalás, amit most csinálok, de gondolom, hogy muszáj, ugye? Aha. Hát jó, holnapra szerintem ide érnek a fiúk vele, összekötve a kettőt. És akkor gondolom, hogy csinálnom kellene munkásból is egy 6 darabot. Jó. Ilyen se volt még, hogy így összekötve indítjuk a missziót. Egyébként pedig ugye a kőfejtőket is csinálni kellene, hogy pótlólagosan jöjjen a kavics. Valami lesz ebből. Igen. Indulás! Gyülekező! Jobb lett volna a kőfejet magról szaporítani? Igen, miért a klónozásos technikát nem szereted?
Cartmannek tényleg jó vicces hangja van, amikor már 20-gyára hallom egy nap, hogy az a pont hú, aha. Menet. Hát igen, ott én is kiszoktam nyomni a számítógépet, így nyomok egy nyomok egy emergency kikapcsot hátul, tudod, ami a tápon van. Indulás! Ogre. Megyünk. Tudod, hogy imádlak. De ezt most nem fogom kommentálni. Menet. Egyébként egy időben tök szépen leszoktál ezekről a brutális szóviccekről. Hogy történhetett, hogy ez most így valahogy visszajött? Menet. Szívem, hajnal, szép jó estét. Hogy vagy, mi a helyzet? Jobban vagytok már mind a ketten? Mozgás! Mert nem voltam a cseten, ja? Indulás! Na jó, hát hogyha menet. A kettő közül választatok, akkor mégiscsak inkább legyél a cseten. Igen, uram. De fenntartásokkal kezelem ezeket a iszonyatos szóvicceidet. Itt mindenképpen ránk fognak támadni, és a pikásokkal kellene szembefordulni velük. Ma limitáltan leszek, csak most kajálok. Ma igazán szomorú vagyok, hiszen miattad játszom ezt a játékot, M. Hajnal. Kizárólag miattad. Indulás! Igen, uram. Én nem ültem volna le egyáltalán, nem is szeretem ezt a játékot. Túl béna. Meg már olyan régi, retro. Kit érdekel? Ott van egy torony, vigyázz! Mozgás! Nem kell komolyan venni. Imádom ezt a gémet. Nem véletlen játszunk vele ilyen sokat, tehát rengeteget volt itt már. Mozgás! Nézd ki, hogy ide kell behatolni. Mozgás! Figyelj, egyébként... Indulás! Vissza az egész. Pusztán a hec kedvéért én tökre megnézném, hogy mi lenne, hogy most berongyolni. Ja! Tehát, hogy innen egészen íjászok állnak és végig sorban. Wow! És mi lenne, hogyha úgy játszanánk, hogy behozom az íjászaimat ide. Igen, uram. Az összeset. Időközben már zajlik az útnak a gyártása a pikásokkal. És ide húzigálnánk be mindent, amit támadni akar. Itt leszorítanánk őket, mert itt nem tudnak átjönni. Szevasz, Sebi a róka, milyen cumisról beszélsz? Indulás! Menet! Ja, meg nem is elég smooth. Milyen igaz? Indulás! Indulás! Egy csodálatos játék, menet, csodálatos. A végtelenségig el lehet ezt is játszani. De tegnap megkezdett... Heroes 3, na az... Szintén olyan lesz, hogy... Menet. Meglepően sokáig fog tartani a végigjátszása. A Heroes 3-nak... Ha jól néztem, az első kampány... Az játék régen is ilyen hosszú volt, nem? Mert abba hagytuk mindig a 10. missziónál, Gábor, hát nem emlékszel? Gábor, amúgy te nem tőled volt meg nekem ez a játék, hallod? Én azon gondolkoztam, hogy te voltál a GameStar-os, én meg inkább a PC-gurus, és... Indulás! Én nekem nem volt GameStar-om, de a játékot megkaptam valami eredeti formában. Én szerintem te adtad kölcsön, nem? Indulás! Én nagyon úgy tippelem, hogy ez a játék nekem tőled lehetett Mozgás! Meg. És szerintem kölcsön. És lehet, hogy soha nem adtam vissza. Most hogy érzed magad ezzel kapcsolatban? Menet. Azóta is keresi a lemezt. Én nem csodálkoznék rajta, mert szerintem én ezt szerettem túlságosan ahhoz, Megyünk. Hogy ne adjam neki vissza. Majd lehet, hogy mindjárt meggyanúsít. Mekkora tolvaj vagyok. Igen, uram. Na már jön is az út. Opp, ott egy darab kimaradt, elnézést, megszakadt a láncolat. De nekem nagyon úgy tűnik egyébként, hogy csak északon van sereg, Menet. Máshol nincs. Benne van a pakliban, sokáig én gurús voltam. Kérdezz Igen. meg a... Keresd meg a Warcraft 3-on. De a Warcraft 3 az meg nem a tiéd volt, hanem a Józsié amúgy. Józsié, akinek megvettem a World of Warcraft-os akuntját 15 Menet. Évesen, amikor a játék még fél évesen volt kint. Azt mondta, hogy neki nem jött be annyira, meg amúgy is fizetős, Indulás! Tehát nem tudja fenntartani. Hát nekem minden zsebpénzem akkoriban, 15 éves koromban a World of Warcraft-ra ment el, az a... Hogy volt, hogy mennyit kellett érte fizetni? Hogy két hónapra kellett azt hiszem valami 3000 forintot, vagy 4-et talán. Tehát havonta 2000-re jött ki kb. Indulás! Ez minden zsebpénzemet felemésztette a World of Warcraft-ozás, úgyhogy... Szevasz, Soviet boy! Köszönöm szépen a 200 bitet! Úgyhogy... Igen, Józsi nem kapta Mozgás! Vissza a Warcraftot, mert... Mozgás!
Az viszont egy olyan lemez volt, meg egy olyan játék, amit hogyha feltelepítettél a lemezről, akkor tudtad nyomni szerintem lemez nélkül is. És akkor mozgás! Igazából a lemez nem került vissza hozzá, de mindannyian tudtuk játszani ezt a játékot. Meg emlékszem, hogy én hoztam be azt a lemezt az informatika szakkörre, ahová bementünk lampartizni, ha emlékszel rá az alaksorban. Szóval amúgy az a lemez az kézről kézre járt, és nem tudom miért engem kell gyanúsítani vele. Akkor a kenyér még csak 150 forint volt a kilója. Hát meg még kevesebb, persze. Mozgás! Menet! Voltam olyan, hogy összekaparva kaptátok vissza a hőnszeretett játék CD-t, instant szívrom. Olyan nem. Olyan nem, de egyszer volt egy olyanom, hogy az az én hibám volt, viszont tényleg, hát jó, hát igazából önhibámon kívül történt hibám volt, hogy a kölcsönkért Far Cry 1 című játéknak a lemeze. Szerintem bedarálta a gép, vagy valami ilyesmi lett. Tudod, hát elő szokott fordulni, hogy pergeted a játékot, pörög a lemez bent is, és tönkre megy. Régen volt ilyen a CD romokban, hogy bedarálja. Van egy kis mikroszakadás középen, és az elindul, ahogy forog, egyre kintebb, ugye centrifugális erő, és a végén teljesen megszakad a lemez, és akkor elkezd ugrálni bent, mert alá kap a szél, vagy minek nevezzem, a levegő, menet. És elkezd ugrálni, és iszonyatosan, bődületesen hangos. Indulás! Úgyhogy igen, az ott félbe szakadt az a lemez. Nektek is darált be a gépkölcsön lemez? Szerintem ez igen, ez másokkal is előfordulhatott. Van az alaksorban, Béla bár bevezetett minket az örömszerzés rejtelmeibe. Igen, titikével meg. Júj, mester, maestro. Japánban ilyenkor már csak egy lövést hallunk. Menet. Igen, bár nem emlékszem egyébként, tehát azt tudom, hogy volt ilyen, hogy a technika órán a szexuális technikák is szóba kerültek, tehát a felvilágosítás minden módon megtörtént, csak már nem emlékszem, hogy fogalmazott a csávó. Megyünk. Akkor is bedarálta, hogyha Ferdén raktad be. Azt nem tudom, olyat hogy lehet csinálni. Kati, Béla, Laci az Excelben felkészített igen. Minket az LCD-el vizsgára, egész évben ezt toltuk. Az biztos. Menet. Az biztos. Pörögtek olyan LCD-el vizsgák egyébként. Tízes skálán, ha belegondolsz, vajon mennyire volt értelmetlen az LCD-el vizsga? Igen, uram. Tehát, hogyha van olyan vizsgája szerintem mindegyikünknek, amit soha, de soha nem használunk, az az LCD-el. Enemy team állomásozik. Mozgás! Info órán mentek a szexuális témák, úgyhogy infotanárunk egyben hittantanár is volt. Na hát szerintem ki lehetett éhezve azért. Mozgás! Most gondold el egy élet cölibátusban. Menet! Megyünk! Egy alapot adott sok embernek, most is jól jönne. Mozgás! Igen, tény, hogy jól jönne, főleg az idősebb korosztálynak, így a nyugdíjasokra gondolok leginkább, de alapvetően olyan, hogy ezt kérte volna egy munkahely, vagy bárhol hasznát vetted volna olyan szinteken. Olyan nem nagyon volt szerintem. Mi másfajta technikákat tanultunk, igen. Rám fognak lőni, mert ez megint kettő torony. Aha. Ez megint egy bejárat. Ki ne dobna, megőrülök, azaz. Jó. Kettő bejárata van az enemynek most már, akkor látjuk legalább, hogy mire kell számítani. Azzal is megyünk és megetetjük ezt a sereget. Viszont több mint valószínű, hogy a többieket is meg kell etetnem majd hamarosan. Még egy picit bírják, bár lehet, hogy gyalog meg kellene indulni vissza. Hát... Mindjárt elkészül a Super Strada, amivel egységeinket rendesen fel tudjuk készíteni majd arra, hogy a végtelen tárgybehordást ezt indítványozzák megfelé. 11 darab munkás és 11 darab inas. Szerintem akkor inasból most rengeteget ki kell kérni. Aztán jöhetnek a kőfejtők és minden egyebek is. Jó, a lovagok jönnek táplálkozni. Ez gusztustalan nagy sereg, oda néz. Hogyha ezeket nem úgy intézzük el, hogy valahová behúzzuk és jól megszivatjuk, akkor máshogy nem lesz rá esélyünk. Egyébként nagyon jó terepadta lehetőségek vannak, hogy például ide csőbe húzzuk őket, ugye? És két oldalról akár. Hallod, ez elég komoly technika lenne. Behúzzuk őket ide, és az ijászokkal szarrá lőjük őket két oldalról, vagy felhúzzuk őket ide, és akkor innen is. Aha, és ez közel is van nekik, jó? Ez is egy olyan last stand szituációnak tűnik, ahol megveted a lábad, és akkor innen meg support ijászokkal pergeted az enemy szétlövését. Igen, uram.
jöjjenek az inasok kifelé, közben a lovagok mindjárt táplálkozásba fognak kezdeni. Nem tudom, hogy mikor támad az enemi. Még nem gyorsítottunk az időn semmit sem. Megvan azt, hogy miért kellett elmenni a suliból? Nincs. Az nincs. Ezt meséld már el. Már, de úgy, hogy nevek nélkül tudod, hogy ne legyen felismerhető. 10-es skálán 11, ugye? Szerintem is felesleges volt az LCD-el. Állás hirdetésekben ezt hívják alapvető táblázatkezelési skilleknek. Négy pöcök volt a tálcán. Aha, igen, tehát így 90 fokonként emlékszem. Átlósan volt, és akkor oda be kellett illeszteni a lemezt. És hogyha az egyik kilógott, akkor szétverte, azt mondom. Aztán mondjátok, hogy ott voltok a bajban, amikor az Imperium Galactica kérte a harmadik CD-t, de már a másik is alig fér be. Na, jól van. Jó, persze, Imperium Galactica harmadik lemez. Szevasz, betyárkom, ahogy vagy, mi a helyzet? Jó, az inasok úgy tűnik, hogy most elkészültek. Ennyi építőmunkásra nem is lesz szükség, de most nagy elánnal fogjuk végezni a következő dolgoknak a megépítését. A kaszárnyát azt ide fel fogjuk hozni, ez már most látható. Hogyha ezek elkészülnek a kövek behordásával, akkor viszont elkezdjük ezt a kavicsot lefarmolni, és itt aranyat kell neki termelni, meg fémeket. Hát jó, persze. Az ötlet nagyon szép, csak ugye az is nagyon király gondolat, hogy mi majd itt megtartjuk a lovasokkal szemben az állásainkat. Erre egyébként egy mentéstán érdemes is volna csinálni. Ez egy olyan 18-2-es. Lehet, hogy csinálunk egy ilyen szivatást. Sorakozó! Gyülekező! Hogy a lovasokat ráhúzzuk erre. Sorakozó! Gyülekező! Menet! Hallgatom. Egyetlen egy lövést fogunk leadni. Japánban ilyenkor már csak egy lövést hallanak. És utána visszahúzzuk, és megnézzük, hogy mennyire támad az enemi. Már most lehetne egy kicsit rajtuk szivatni, hogyha minden jól menne, ugye? Egy jó irányzott lövés, megvan. Mozgás! Mozgás! Igen, uram! Indulás! Hallgatom. Érdekes, érdekes. Miért nem támadjátok? Hajrá, hajrá, hello! Előre! Jó, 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 oké, megvolt. Egynek jó volt. És mi lenne, hogyha azt mondanám, hogy ketté osztom ezt a tímet, egy emberek csatlakozik hozzá. Várjál, megint szétosztjuk őket, egy csatlakozik ezekhez. Sorakozó. Így, és egyel fogunk inkább húzigálni, hogy biztosak legyünk a dolgunkban. IG-2 a kedvenc űrstratégiai játékom a hegemónia után. Mind a kettő ugye ugyanannak a fejlesztő csapatnak volt, ugye? Oké, nézzük, hogy ezt a tímet el tudjuk-e rendesen kapni. Mindenünk megvan hozzá, hogy ezt megtehessük. Lőjetek! Persze! A pikások elegendőnek kell, hogy bizonyuljanak ekkora lovassereg elintézéséhez. Ez fájni fog, azt mondod? Szerintem nem. Szerintem neki fog fájni. Ó, nézd, jöttek még. Aha, na itt kezdjük el őket szivatni szépen. Ez nem is volt annyira vészes. A pikások közül négyen bár elestek, de ezt tudom ismételni még egy keveset. Meglátjuk, hogy mennyire lesz képes ő, az AI, visszafogni, visszapótolni saját seregeit. Hát, inkább balra, csak hogy férjünk el. Ez most nem a legideálisabb, de jó lehet. Iszonyatos nagy verekedések. Pikásaim lehet, hogy elvesznek. Számszerű jászt ezt visszakérni. Nem volt jó szerintem most a szög, ahogy felálltunk. És ezek megjönnek haza éhesen? Vagy ezek honnan jöttek időközben? Ja, hogy ezek onnan elkezdenek áthelyeződni, mivel hogy kiirtottunk néhány tímet, ezért köteles átpakolnia magát. Mivel nem voltak éppen ott a lovasaink, ezért nem tudtuk ezt elintézni, de nem vagyunk messze attól, hogy itt rendesen megszivassuk az AI-t, és még az is lehet, hogy egy kicsit be tudunk hatolni itt a számszerű jászok segítségével. Balról mindenképpen megfogja szerintem
az erősítést küldeni. Betöltjük vissza ezt az előző mentésünket, Saves Coming történik. De nem is értem, tehát hogy ennyire nagy erőt képviselt szemben velünk ez a sereg, tök fura, nem? Mindenki szépen hazajön, mivel hogy meg kell őket etetni, és közben már a gazdasággal is foglalkozunk kellene. Hát nyilván az utat építettük ahelyett, hogy azzal foglalkoztunk volna, hogy itt különböző gazdaság legyen felállítva a háttérben, és ezt bizony még meg is fogjuk bánni valamikor. Szerintem ide bentre csak mérsékelten megyünk tovább. Tényleg ez volt, Gábor, most ahogy olvasom, hogy az jó sztori. De nem hiszem amúgy, hogy ez lehetett mögötte, hogy az igazgató írta a könyvet, és azt mondta rá, hogy nem tudna belőle tanítani. Zárkóz! Tényleg ez volt? Sorakozó! Vagy ez csak ilyen pletyka szinten ment akkoriban? Na jó, mindjárt gyorsítunk egy kicsit az időn. Indulás. Mozgás. Mindenki szépen hátrajön. És hát... mire elérünk odáig, hogy ezeket a nyersanyagokat ki tudjuk használni... lehet, hogy párhuzamosan kellett volna mindent is csinálnunk. Az úttal való egybekötés... az bár ötletnek nem rossz, csak kérdés, hogy mikor érünk el arra a szintre, hogy... csinálhassunk bányákat és olvasztárokat és mindeneket. Hát majd vissza Gábornak, az ajtótámasznak használt Spellforce CD-jét is. Spellforce, az is ingyen volt valamelyik újsághoz. Mai napig csukott szemmel is beírom a telepítő kódot. Az igen. De mihez? Sins of a Solar Empire, úristen az micsoda játék volt. Micsoda? Azt én egyébként szeretném majd streamre is hozni. Hát az valami bődületesen nagy játék. Az valami iszonyatosan király. Nem tudom, ismeritek-e. Hőfaragók települnek, szerintem ebből nem lesz elég a kettő darab, de egyelőre menjünk kettővel. Hogyha... aha. Hát itt nem sok hely van a gazdaság felállítására, csak mondom, rengeteg a hó, és hóba bizony nem hiszem, hogy... ja, de hóba is lehet földet ásni, és hóba is lehet szőlőt telepíteni. Jó, akkor nem annyira nagyon nagy a gáz. Biztos, hogy fogok csinálni 4 darabot a favágóból, ide fogunk csinálni a kenyérellátó üzemet. Persze lehet, hogy hamarosan megtámad az enemi, és akkor meg aztán teljesen mindegy, hogy mit próbálkozunk itt jelenleg. Ez a szuperstráda majd duplázódni fog amúgy, ha minden jól megy rajta. A színzt éppen emiatt juttattam eszedbe, még tavaly is volt szó róla. Szevasz, Kallenger! De nem Challenger vagy amúgy? A LoL of Legends világában azt hallottam, hogy nagyon nyomod. Igaz ez? Köszönöm szépen a követésedet. Üdvít nálunk, jó estét, szerbusz. Jó, és akkor itt majd egy duplázás fog következni. Itt meg szerintem szintén átvezetjük az utat, hogyha valamelyik arra akarna nyomulni. Lesz egy kis idődurvítás. Kövünk az mennyi? 118. Jó, az elegendő kell, hogy legyen. Ezek itt éhesek lettek, de már viszik nekik a kaját, és északról pedig vonulnak a seregek lefelé, ugye? Nem, már itt vannak. Hát akkor mindenki a lehető legnagyobb rendben van. Inasból kikérünk szinte még 6-ot. Van még 128 aranyam bent, meg 4 darab, 5 darab. Olyan rossz chipset vettem, egyetlen jó benne, hogy erős. Milyen chipset vettél? Nyugodtan reklámozd a terméket, nem gáz. A negatív reklám is állítólag reklám. Húzogatunk balra, jobbra. Ja, várjál, ennek itt van az ajtaja. Akkor ez így megy. Aha. És akkor nagyjából ide kellene majd a hozzávaló ellátó épületeket is teszegetni. Egy kis időgyorsítás következik. Mindenki kaját már? Már a pikánsoknak ott viszik a hordják az ételt. 58 kenyér, 43 kolbász, 164 boros hordó. Itt amúgy lehet, hogy csupán borral kellene mennünk, nem? Elhagyott raktár van a közelben, köszönöm, azt már tudom. De nem tudom, hogy miért hívta fel a figyelmemet arra, hogy veszélyhelyzetnek lehetek kitéve. Lehet, hogy 40 percig ide rásol két oldalról és szétveri a fejemet. És lehet, hogy tényleg az a megoldás, hogyha
megpróbálkoznánk esetleg innen íjászokkal, vagy valamivel. Spáros dobozos chips, hengeres dobozban van, mint a Pringles, fel annyiba kerül és 5 grammal több. Aha. Az mennyi lehet az 5 gram chips? Az 3 vékony szelet? A Battle for Middle Earth-t meg igazán feltolhatnák már valahova legálba. Hát, én ott nem tudom, hogy mi lehet a probléma. Emlékszem, hogy létezett az a játék régen, de hogy... Én nem toltam soha. Annak ellenére, hogy mekkora Gyűrűk Ura fan voltam gyerekként. Rémlik, hogy létezett az a játék, de nem tudom. Nem tudom, Ogrén kívül játszott-e vele valaki. Iván biztos, hogy játszott, mert ő is egy nagy ilyen fanatikus. Nagyon minimál seregünk van, semmink nincsen. Egyszer megvettem méregdrága jégkrémet, undorító íze volt, lehet valakinek benne ilyen piskóta cucc volt benne, inkább vettem másik jégkrémet, azóta sem ettem belőle, valószínűleg megrohadt. Mit csinálsz? Rohadt fagyit árultak, hát te ilyet még soha nem is hallottunk. Létezik? Két asztalos fog kijönni mindjárt. Mindjárt, az azt jelenti, hogy innen kellene valahogy közelbe kerülnie, ugye? Hát elég ergya elrendezés, de nem lehetetlen. És akkor az utat így kell duplázunk majd lefele. Jönnek már a mester emberek. És figyeljük közben, félszemünk folyamatosan a térképen van. Meg kell jegyeznünk az időbélyeget, amikor a gép több mint valószínűleg támadást fog indítani ellenünk. Ez nem tetszik, hogy ez itt van. Akkor inkább ide teszem. Bár ez is elég ergya. De megpróbálkozunk így vele. Iszonyatos favágásba kezd a 4 darab kíméletlen favágó mesterünk. Ezt akkor szépen farmoljuk majd. És hogyha még több követ szeretnénk kiszedni a térképről. Oké, nem fogunk. Szerintem nem lesz több. De itt még van egy kevés. Hát ez ilyen 3-400 lehet kb. Nem tudom, ránézésre. És azt nem is lenne necces megépíteni. Ha csak a kutyák randalíroznak. Azt hittem, hogy megindult balra. Ajajaj. Eredetileg ennek a pályának az elején a fenti raktárat megtámadják a felüllévő lovagok, azért jött az üzenet, csak olyan nehéz volt megtartani, meg egyáltalán odaérni, hogy aztán ezt kivették a remékből. Tényleg? Nem mondod. De csak most végtelen idő áll rendelkezésre? Ez hülyeség. Nem rohadtan árulták, hanem addig nem ettem bele a befelegezett jégkrémnek valami tehenes minta volt rajta. Ja, hát igen, aki nem eszi a jégkrémet, az magára vessen, hát ez természetes. Na mostantól lehet akkor földműves kaibáját is készíteni. Igen, a Kingdom Come Deliverance-ra is fogunk majd játszani, az sem lett elfelejtve. Nyugalom, nyugalom. Számtalan játékot hozok nektek a csatornára, és számtalan játékkal fogunk is játszani a jövőben. Amiatt nektek egy percet aggódnotok nem is kell. Ez a 4 darab, ez jó cucc amúgy. Ha ténylegesen sikerül megalkotni. Hát de most akkor semmi nyomás nincs rajtam, hallod? Most, hogy ezt már így megosztottad velem, mint extra információt, így már nem aggódom azon, hogy akkor mindjárt jönnek. Szépen felássuk, szépen megépítjük. Szervusz, kis kazetta! Köszönöm szépen, tökéletesen vagyok. Ember ilyen jól még soha nem is volt. Te hogy vagy? És akkor a borászattal is el kell, hogy lássuk keményen. Figyelj, szerintem 4 darabot én lazán lerakok. Ennyi ízével. A gerendával, mint amink van. Szerintem ezt megtehetem, persze. Kavicsból is van még 67, most meg ráadásul már ugye farmolják is a kis kazetták itt jobbra. Végtelen nem kb. Egymásról rejtető. Ne, hát elspoilerezi. Aaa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 
Settlers 2 kőfejtő pálya, gyerünk. Most járunk 28 percén, hát addig a világ összes izét, minden épületét felhúzhatom akár. Jó, ezek fognak a kenyérrel, a kenyérgyártásával foglalkozni. Ide alulra meg majd mérsékelt számban bár, aha, de képes leszek létrehozni mindent, amit létre kell.
meg szerintem közé is fogunk majd tenni. Jó, a borászoknak amúgy sem kell, szerintem itt nagy dolog. Hát, lehet, hogy még egy extra sort itt balra esetleg ráhúzunk. Világ összes gerendáját elköltöm erre. Nem, Csire Gábor, nem, ne is törődj vele. Legjobb taktikák, itt a hétvégén tenyered a pályát. Mi? Mit csinálok a hétvégén? Jó, hát ez a raktár, ez megvan, ez persze, ez menő. Hát akkor gyakorlatilag őrtornyok felállításával tovább nyomulhatnék. Annyi, hogy ugye itt az ijászokra nagyon kell vigyázni. Szerintem ez itt a leg olyanabbnak tűnő hely, ahol egy 10 darab őrtornyot felraksz, meg még kettőt mellé, akkor viszont szükség lesz erre a kőfejtőre, és akkor bármi jöjjön abból az irányból, az meg lesz fogva, ami meg erről jön, az meg eleve szar szituációban van. Ez egy kicsit neccesebb, de nem lehetetlen kivitelezés. Egy kis gyorsítás történik az időben, már szépen hordják az inasok mindent is, amit hordaniuk kell, és kell csinálnom akkor 4 darab földműves. Mi? 2x4 darab földműves vincellért. Ez annyi követ, hogy ellásd a tornyokat? Nem. De majd csinálok még kőfejtő mestereket. Csinálok még ide is majd. Meg a lényeg az, hogy ezt a részét is elérjék, úgyhogy szerintem ezt így kell majd ide feltennem. Szávasz Annagyal, hogy vagy, mi a helyzet? Hát figyelj, 20 darab, 120 kő, 20 darab torony. Maximum kikapcsolt állapotban használom őket, de valamit mégiscsak kell. Létre kell hoznom egy jó szivatóállást az eleminek. Nem szereted a játék zenéjét? És mi bajod van vele? Szerintem nagyon szép zenéje van. Nagyon szép zenéje van. Zene kikapcsolása. Így. A legjobb dolog a világon ennek a zenéje. Egyetértek amúgy. Egyetértek. Nagyon jó zenéje van. Na, visszaállunk. Hát ez egy kicsit még pereket. 12-es, 11-es hangerő szintekre. Hát, de ez annyira szar, hogy most így... És mit csináltak a 18-as küldetésből, hogy nem... Tehát érted, mit mondok. Ide kellett volna jönni, meg kellett volna megpróbálni megakadályozni, hogy elvegyék a tornyot, és... Tessék, íme. Semmi extra. Gyönyörű lett, gyönyörű szőlőskert, de vajon lesz-e elég? Hát csak lesz, csak nem lesz ebből gáz, nem? Csinálhatjuk már is mindjárt a malmokat is. Itt iszonyat nagy ásás lesz. Szerintem ki is húzódunk eddig legalább. Azt mondtátok, hogy 15 darab kell. Mindjárt megszámolom, hogy mennyit tudok csinálni. 1, 2, 3, ez eddig 9, ez 12, ez 15. Ez itt, így 15. Az úttal. Tehát akkor ez is 15 az úttal. Akkor ez is 15 egy úttal, és ez is 15. Akkor most tökéletesbe csináljuk. Tökéletesbe. Mi történik itt közben? Helyezkedések zajlanak. Ja, mert kijött a munkás ember. 2 malmot kell létrehozni. És pékségeket is majd. Ezt, hát én szerintem ide rakom a malmomat. 2 malom. Kicsit rámegy a színre, de hát van 1000 szenem, ne legyen már gáz. Hát lehetett volna duplázott utakat, de figyelj, ennyi úttal, mint amennyit ide lerakunk. Ezen a térképen van életem leghosszabb strádája. Ebédlő mellett el van rontva a dupla út. Nem, most raktam be az X-et. Mentettél? Köszönöm, hogy szólsz. Játék kimentése. 18-3-as. És akkor mostantól kezdve
ha minden jól megy, már tudok csinálni pékséget, sertési ízlandát és minden királyságot. Borból biztos, hogy elég lesz, abból nem lesz hiány. És akkor ez, hogy megvan egyszer, és már hordják a cuccokat befele, az azt jelenti, hogy hova rakom a következő négyet, ami majd a... Aha, ide fentre, ami majd a sertéseket látja el. És ezt úgy fogom megcsinálni, hogy még egy raktárépületet fogok ide létrehozni. Erődöt azt majd kihúzzuk itt valahol. Szerintem az itt fog létrejönni. Aha, azt hiszem vágom, hogy mit kell tennem. A kő felhordása lesz igazából nagyon rossz. Nem, ezt még nem. Az aranybánya. Szép vasérc bánya. Egy vasérc az ide fog jönni. De ezzel csinyán kell bánnunk jelenleg, mert még nincs kenyerünk, csak a kenyér látszata van meg. Borba jó a kannás. Ezek még nem ismerték a kannás fogalmát. Jön a két malom. Már ott van a kettő hozzávaló szakember. Most nem építhető még, de mindjárt ott lesz, megvan a kettő darab. Hát ez szar helyen van, de jó helyen lesz. Így. Kettő darab, hogy is hívják, pékségünk. Szerintem dupla úttal mahináljunk ide. Aha, pont el is fér, tökéletes. Na, és akkor ennek is kell kettő darab pékmolnár. Ott már meg is találta a jó... Nincs is pékmolnárom, akkor mind van? Ja, egyel több földműves vincellér jött ki, ugye? Jó, nem baj, ez amúgy is kelleni fog. Akkor viszont még kettő pékmolnár kell. Ennyi az aranymennyiség, 106. Mindjárt csinálunk még kőfejtőket. Lesz dolga a jó munkás embereimnek, annyi szent. De hát ez, hogy itt várjuk, hogy valami legyen, és még mindig nem akarnak annyira betámadgatni. Fegyverműhelyeket már is lehelyezzük szerintem ide a környékre. Valahova, ahova le lehetne. Egy darab. Két darab. Ja, miért ne? És akkor egy szénbányát rögtön mellé lehet tenni akár. Bár szerintem ide lentre szénbányát létrehozni majdhogy nem felesleges. Pusztán azért rakja le az ember, mert hogy innen fogjuk az aranyat kiszedni, ugye? Jó, ezt viszont megcsinálhatom. Itt is, bent is, meg ott is, kint is. Jó lesz. És akkor az ellátó épületeket meg ide közé kellene létrehozni majd. Jó, mehet. Azt hiszem, hogy jó lehet ez talán. Őnek lennie kell elégnek. Szerintem nem lesz baj vele. Hát ez elég fosul sikerült ezt itt kihúzni. Bocsánat. Már is javítok rajta egy kicsit. Remélhetőleg így is mindenki megtalálja, majd elfoglalja a helyét. Mostantól kezdve mindjárt készen van a bigyula. Tudjátok milyen út. Két kőfejtő, kettő darab pék, egy minc, aha, várjál. Mindjárt mondom, hogy mit csinálunk, kettő kőfaragót egyszer. Csinálunk kettő darab asztalost, ami itt fog dolgozni. Csinálunk kettő darab bányászt. Csinálunk egy darab kohászt. Akkor most elméletileg megvan mindenki, ugye? Szerintem megvagyunk mindenkivel. Utána pedig lehet, hogy még inasokat fogunk csinálni. Én most megyek, mert pár dolgot el kell intéznem. Jó lenne aludni. Szevasz, Györfike! Jó pihenést! A Magyar Lincoln! Jó estét! És ráadásul még élőben. Egy választékos nyelv. Mire gondol? Megint nem tudok aludni, azt, hogy visszajövök. Jó, rendítsek. Legyél úgy. Várunk szeretettel, ha visszajössz, ha nem, akkor is. Hogy haladunk a játékkal? Hát, hogy nem. Még most a gazdaság felállítása zajlik éppen, és várjuk, hogy az enemi mutasson felénk valami hajlandóságot, hogy beverje a pofánkat. Nem hiszem, hogy túl sokat kellene amúgy ezzel várni. Az aranybánya meg szinte teljesen felesleges most, amit csinálok, látod, mert itt van benne 500 arany. Tehát a végtelen arany létrehozása az itt nyugodt szívvel.
itt meg kavics nem lesz. Itt viszont lesz. Itt viszont tutira csinálunk kavicsot, így. És ennek a kavicsnek szerintem egyenes útja lesz majd fölfele. Mennyi a kövem? 39. Hát ez bizony szar. Viszont most már azért rendesen oda van hordva egy csomó helyre, ahol ott kell lennie. Nézd meg a sok jó munkás embert. Esélyük nincs, amíg ezek az utak el nem készülnek. Mégsem érsz vissza, akkor meg álmodj Mókival, meg a vészkoristákkal. Hát leginkább a vészkorista lányokkal. Én bevallom őszintén, hogy Barkatát hiányolom most jelenleg a legjobban. Ő az, aki állandóan lobbizik, hogy mikor lesz már ez a játék, meg miért nem jövök a többi esnél, mert nincsen Knights and Merchants. Szarok rátok, szevasztok. Érted, és akkor így beint, aztán elmegy. Amikor meg az van, akkor meg nem jön. Beteg vagyok! Na, oké. Halottaiból kelt fel, azt hiszem. Szevasz, Barkata. Mesélj, hogy vagy? Ja igen, nem is Barkata miatt, hanem nem hajnal miatt. Tényleg igaz, igaz. Mi a baj, Barkata? Hogyan tudunk segíteni rajtad? 32 kavics. Ez fullon van, illetve hát kettő van benne. Az egyáltalán nem fullos. Jegyzem, valaki letolt stream előtt, mert először azt írtad ki, hogy szavazás lesz, hogy ma mi legyen. Micsoda? Az tegnap volt. Az tegnap volt. De ki tolt le téged a stream előtt? Vagy mi? Engem? Mert engem biztos nem. Téged, nem? És nem jól értelmezem? Próbálom értelmezni egy lázálmot, ami Barkatánál megjelenik, most úgy érzem. Kell még egy fogadó, hogy tudjanak zabálni elegen? Nem, szerintem felfelé terjeszkedünk. Itt lesz a következő fogadó, és itt fogjuk létrehozni a következő sertéstelepet is. A lehető legnagyobb várossal fogok rendelkezni, amúgy meg háromszoros időgyorsításban vagyunk folyamat. Nektek már is el kell kezdeni a hosszú íjak gyártását, az fix lesz, meg szerintem láncsából is kell egy 10 darab, 20 darab, az sem lesz baj. Aztán a fokosok gyártása is meg kell, hogy történjen. Na, kicsit leállítjuk az időt, és már is belekezdünk a... Az a szénbánya, az működik. Az aranybánya mindjárt elkészül. Már is belekezdünk akkor a következő fontos épületek létrehozásába. Istálló is kelni fog, meg gazemberség, kupákolás és cirkuszozás. Azt hittem, hogy téged egész nap az volt kírva, hogy Heroes 3, aztán a cím, hogy ma mi legyen, a szavazást inkezdő. De figyelj, azt vágod ugye, hogy tegnap volt a Heroes 3. Vagy tegnap nem voltál itt velünk? Nem akarok itt nagyon szomorúakat mondani neked, de az van, hogy tegnap játszottunk azzal. Ezen a pályán lehetne egyébként horgászni is, hogyha nagyobban lennénk. De nem leszünk nagyobban. Reménytelen vagy, tudom, hogy tegnap volt. Na! Hát de akkor tegnap itt voltál, most miért kell hazudni? Mert ide jár hazudni hozzánk, nézd meg. Ott a fiúk már hordják, amit ki kell hordani. Ja igen, ez az erőthöz a hozzávalók, 12-en elindulnak. Viszont akkor csinálnom kell inasból is rengeteget. Nekem akkor volt ilyen, amikor nem tisztítettem ablakot, hogy böngészőbe régi cím volt kívül. Szevasz, Spektrál! Ilyen napod van. Ma már szabadság? Ment a Heroes of Backseat 3, de most rossz volt a tegnapi Heroes, mert szerintem amúgy ilyennek kellene lenni a legtöbb játéknak, hogy ti is közbe tudjatok szólni. Én legalábbis úgy érzem, hogy ti ezt jobban szeretnétek, hogyha így lenne. De szóljatok, hogy a szar volt így, hogy kérdezgettelek titeket, és ti mondtátok meg a dolgoknak egy jó részét. Nem volt így jó? Ennyi inasom van, 31, hát abból kellene, hogy legyen, vagy 100. Nem, amúgy csak 60-70 mindjárt. 10 percet voltál rajta ébren, és elkezdett hatni a fájdalom csillapító. Ajjajjajjajjaj. Nem hangzik jól. Gyógyulj meg minél hamarabb, és most mit fáj pontosan amúgy? VB döntő nem volt valami túl gyors. Ezt nem tudom értelmezni. Milyen világbajnokság zajlik éppen? Szerünk az van bent, jönnek kifelé az inasok már is, és közben éjszaknak elkezdünk. Ó, megvan már is az erőd. De akkor nem kezdik el áthordani a...
Mi itt külön iskolát kell létrehoznom? Hát több mint valószínű, igen. De azt nem gondolja komolyan, hogy itt egy külön gazdaságot is fel kell állítani. Csak nem, nem? Ezek már viszik át a fegyvereket, de be fogják-e hordani? Úgy könnyen bugba ütközhetünk mindjárt. Iskola az fixen kelleni fog. Aha, jönnek már, hordják befele. Jó, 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 oké, hál' Istennek. Észbe kaptak. 56 percnél járunk. És akkor most kell elkezdeni a gigantikus méretekben a... Ide nem hordtak valamit, ugye? De, de az öntre is megvan már, munkása is van. Ott megy már az olvasztár. Hoppá! Bátor felderítői jelentették, hogy egy nagy ellenséges sereg támadásának célpontja az elhagyott raktár. Tartanod kell a helyet, meggátolva előre nyomulásukat. Harcolj sziklaszilárdan, bátor szívvel. Hát olyan keményen, ahogy ember tud harcolni, úgy fogok harcolni. Csak nincsenek itt az íjászaim, azok hova lettek? Hol vannak az íjászaink? Mi a fene? Volt 8 darab számszeri. Ja, itt van. Készen áll. Igen, ura, menek. Jó, és valószínűleg újoncokat is kellene létrehozni. Ami, amit itt ki fognak hozni, azt ott azonnal be kell, hogy pótoljuk. Hát inasok is kellnek, vagy újoncok is kellenek, de kiürült az egész város. Annak köszönhetően, hogy itt rengeteg mindent kell átvinni A-ból B-be, ugye? Mindjárt megvagyunk azzal. És akkor onnantól már csak az újoncokat kell elintézni. Hoppá, valami gáz van. Megéheztek a lovagjaink. És ez pont úgy lesz éhes. Aha, mindenki. Ne már. Mindenki pont úgy lesz éhes, hogy... Azt a mindenit, esélytelen legyél. Hogy a közelben legyen neki. Hát ez nagyon rossz így. Jó, hát vissza kell, hogy vonjunk mindenkit, hogy, hogy egyenek. Vagy lehet, hogy ez most felesleges, nem is, ért, nem is értem. Lakoma, indulás! Parancsára, lakmározzunk ember! Igen, minden esetre megpróbálkozunk ezzel így. Itt amint az újoncok beérnek, lehet létrehozni mondjuk... Úgy számolom, hogy 9 darab. Lehet, hogy mindjárt 10 is lesz belőle? Kardos egységet. És íjászokat is lehet egyébként nagy mennyiségben, amire szükségünk is lesz. Íjászok a legfontosabbak. My name is Inigo Montoya, prepare your anus. Ez micsoda? Milyen ánuszokban? Ti mik bevagytok közben? Hát ez, hogy ennyire szét kellett húzni, nem az ánuszunkat, hanem a két várost. Igen. És még éhezik is a félsereg. Ez azért némi aggodalomra ad okot. Ráadásul az újoncokat nem tudjuk ugye kiképezni időben innen lentről, ezért hoztuk ide az iskolát. Ebben lévő arannyal kivittek innen egy aranyat? Melyik viszi és miért? Valaki úgy döntött, hogy hazavisz egyet ebbe az iskolába. Érdekes. Ha már ott volt, amíg 80, némi szenet is sikerült behordani. Nem tudom eléggé gyorsan létrehozni a gazdaság második felét, tudjátok, az állattenyésztőkkel meg mindennel. Hogyha most arra kell számolnom, hogy azonnal támadásba lépül az enemi. Támadásba lép, támadásba épül? Miket beszélek? És akkor Barkatának mi most a baja? Én is elég ramatyú vagyok, este többször felkeltem, forkoltam az ágyban, fáj a hátam, most pihenek, aztán 3 napot dolgozom még az évben. Hála Istennek. Oj! Éhesen törnek ránk, de miért ilyen rohadt sokan? Hát ezt felejtsd el. Hát ez nagyon-nagyon-nagyon sok. Hát ez... Ez visszamegyünk 058-hoz, ugye? És mennyi lesz? Mennyi? Várjál, 59, ez nem lehet. Igen? Ez nem lehet, hát ez most azonnal jön, nem? Hát én esküszöm, hogy visszahívom a seregeket, de még ez is nagyon kevés. Ez nem lesz elegendő. Mivel tudnék ennek így segíteni egy kicsit? Ez már veszett fejsze ott annál a résznél. Egy korábbi mentési pontra lesz szükségünk. És akkor a hátra menő... Igen? Menet? Ki
kis majmok, mondjad már, a pikások, meg mindenek. Meg a számszerű jászok, hát ezeket mind visszük előre, persze. Ezek majd útközben valahogy mégiscsak beállnak a McDrive-ba, vagy nem tudom. Valahogy megpróbálnak táplálkozni, mert hogy nekem itt most nem lesz erre lehetőségem, az is fix. És akkor gondolom, hogy lehető legjobban akkor jártam volna, hogyha eddig a pontig már rendelkeztem volna legalább néhány toronnyal, hogy a kitörő lovasok áramlatát meg tudjam állítani. Ezek éhesen jöttek az előbb, ugye? Nem maradtam az elérő, hogy üres a pálya? Igen. Nagyon király, képzeld el, hogy nincs rajta enemy, egy se. És gyakorlatilag ez egy ilyen városépítő szimulátor. Nagyon menő. Egy gazdaságot próbálunk nulláról felépíteni. És most irány, aha, most azonnal rohamot indít. Hát de figyeld, ez nagyon szar. Tudok-e még esetleg ijászokat? Hát még négyet kikérünk. Ikánsok álljanak előre, ők a legfontosabbak, lovasok csak támogató szerepet fognak ellátni. Hát de éhesek, érted? Akkor az inasokkal mi lesz? Ó, Istenem. Gyülekező sorakozó, jó napot kívánok! Azt a mindenit hallod? És rá tud menni a izére? Nem, vissza. Oké, minden rendben. Nyomod. Körbeveszik a pikásaimat, szétverik az íjászaimat. Tehát, hogyha nagyon sietünk, akkor sem tudjuk megfogni őket, sajnos. És ez visszamegy, és mit fog tenni? Azt nézzük meg, hogy mit tesz. Leveri a sereget, ott hagyja... Ez amúgy nem rossz. Leveri a sereget, ott hagy minden mást. És akkor nagyjából kettő csapattal rendelkezik. Jó, de azért az kérdés, hogy utána mi fog történni. Tehát utána visszafordul, és... Sokat vesztettem. Lehet, hogy elegendő lett volna egy kisebb csapat itt hagyása. Újrakezdés szaga van? De hogy van újrakezdés szaga? Nem véletlen vannak mentési pontjaim. A 18-3-ashoz, ha visszamennék, akkor eldobunk mindent. Ez volt az a rész, amikor még építettük itt a malmokat és egyéb királyságokat, ugye? Jó. Akkor ahelyett, hogy arra fókuszálnánk, hogy még több kavics legyen egyelőre, rámegyünk a tornyok felhúzására és a kaszárnyának a létrehozására. Látszik, hogy mindkettőre iszonyatosan nagy szükségünk lesz. Hát ez fájdalmas. Ez minden szempontból nagyon fájdalmas lesz, de muszáj, hogy létrejöjjön. Lehet, hogy le is kellene állítani ott a lenti építkezéseket, nem? Hogy állunk időben? Van 20 percem, hogy megcsináljam ezeket, és kővel is ellássak mindent is. Nagyjából ennyi toronynak elég kellene, hogy legyen, mert így rongyolt keresztül, ugye? És hogyha ezt megdurvítod még egy sorral, akkor elméletben képesnek kellene lennünk a megfogására, viszont ahhoz kőfejtőket is létre kell még hozni. Hát... Itt nincs ment kavicsom, nem? Tehát ezt délről kell felhoznia majd a jó munkás embereinknek. Legalább a fele legyen meg addig, tudod, a tornyoknak, és akkor, hogyha az megvan, akkor mindenki nagyon boldog. Jó, legalább ennyit csináljunk meg, és csináljunk kőfejtőt is, ide legalább egyet. Amúgy pedig kettő, tehát nem véletlen van ez itt szerintem. Szerintem a játékfejlesztők ezek úgy gondolták, hogy a Mókinak azért ez kelleni fog. Ő nem tudja megcsinálni ezek nélkül. És milyen igazuk van? Viszont ez a kőfejtő meg... Aha. Akkor ehhez jobb lett volna, hogyha a jobb oldali irányba mennek, ugye, a dolgaink? Miért rángatom ennyire az egeret? Pedig nem remeg a kezem eskü, tényleg nem. 1 óra 21 percnél járunk. Néhány kőfejtő itt még éppen létesülne. Itt hagyták a csapott papot az építőink, látod? Tehát abszolút nem érdekelte őket, hogy ott akkor most kenyérgyártás, kenyér létrehozás kellene. De nem is baj, mert amúgy a bor, szinte a bor az ellát majd itt mindenkit. Közben meg majd hozzuk befelé a gabonát. Talán ez is működőképes lehet. Inasokat fogunk kérni, nem? Újoncokat már most. Az inasokat majd később.
Ebbe, hogyha bejönnek, akkor már egy tekintélyes részét elveszítik a seregüknek. 43 percnél járunk, nagyjából 1-2 utat már létrehoztunk, egyébként pedig én azt gondolom, hogy egy órára meg fogom tudni csinálni. Egy órára ez fel fog állni. És... hát az íjászok, az íjászokkal viszont van gáz, tehát arra kellene még nagyon rá feszülnünk, hogy egy erődöt hozzunk itt létre, és így ennek az erődnek rendes újonc kapacitása is legyen, utána pedig inasokat is kell majd nagy mennyiségben létrehozni. Ha az erőd előbb készülne el, mint a tornyok, akkor viszont az újoncok rossz irányba fognak vándorolni majd. Szia, Triptolik, jó estét! Szerintetek hány inassal kellene rendelkezni? Most 26 darab van. Lehet, hogy egy 40-ig fel kellene tolni. És itt még nincs aranybányám sem. Hát itt az aranygyártás az még nem indulhat meg. Jó, csináljunk akkor még inassokat is. Mivel hogy most ők hordják ugye majd a... hallod, nincs malom. És nem csak, hogy malom, nincs fegyver. Barátom. Jó, hátra jöttünk, nem mondom. Ez volt az a mentési pont, amikor... valahova ide hülye helyre leszúrtam ezt, ugye? Talán ide. Hát ugye a fiúk így csinálják a... aha, igen. Tehát itt hozzák létre a gerendát. Ezeket csak kijelöltük, leraktuk. Még egyelőre nem foglalkozunk ezzel. Ahogy ugyanúgy meg lehet csinálni azt is, hogy... ja, de várjál, ne vonjunk el az építőmunkások figyelmét, ugye? Azok nyugodtan csinálják, amit csinálni kell ott fent az északi féltekén. Ne vonjuk el őket. Hogyha itt az utat megcsinálják, meg a kőfejtőkből, akkor kell majd még hármat kikérni, hogy legyen utánpótlás, akkor utána innentől kezdve megindulhat majd a tornyok összepakolása. Ezt lehet, hogy még korábban ki kellett volna adni parancsba. De nem lennék meglepve amúgy azon sem, hogyha megindulna az enemy sereg a lovasok balról, itt akarnak majd keresztül jönni, és teljesen elképzelhetőnek tartom, hogy elintéznek 2-3-at itt ebből, vagy mondjuk ezt a felét, és aztán visszafordulnak, mint aki jól végezte a dolgát, nem? Láttunk már ilyet történni ugyanis. Hát, hogy ezeket meg még most kellene megetetni? Á, nem, mert amúgy is elintézik a nagy részét, akkor meg már pocsékoljuk majd csak a kaját. Jöjjenek még inasok. Most van 36. Az a baj, ha építőmunkást csinálnak, akkor is csak ide fentre fognak vonulni, és ez annyira lassan történik meg. Ez az egész útépítés. Nagyon lassú idő, mire a követ felhordják ide a fiúk. Persze máshol nincs kövem, tehát egyébként nem is lehetne ezt nagyon gyorsítani. Annyit lehetne, hogy itt ebből a kőfejtőből zajlik majd a dolgok pótlása, de hát á. De majd iskola is kellene, felejtsük. Lehet, hogy már most, aha, szerintem már most elkezdem azokat az újoncokat még kiküldözgetni. Tök mindegy, hogy melyikbe ér be, mert hogyha ide ér be a raktárba, akkor a 20 darab íjász tudod megcsinálni, ami egy iszonyat nagy segítség lenne az enemy sereg ellen. Ha meg a tornyokba érnek be, akkor meg az lesz a király. Tehát mindenhogy nyerünk, hogyha már most elkezdjük az újoncokat ugye kiképezgetni. Legyen akármennyi is. Úgy látom, hogy most már lefelé megyünk az utakkal. 51 percnél járunk. Szevasz, gyaloggalop, hogy vagy, mi a helyzet? És aztán még ne felejtsük el, hogy fel kell hordani ezt tetemes mennyiségű nyersanyagot. Kavicsot, amiből most bár 80 van, egyébként ez tök menő, hogy most több lett a kavicsból, mint ami eddig volt. És a kavicson kívül pedig ugye a gerendákat is, abból nem hiszem, hogy lesz hiány, mert azt négyesével farmoljuk innen. 52 percnél járunk, az enemy támadás egyébként már hamarosan meg kellene, hogy történjen. Nem tudom, mi lesz ebből. Szia, Bitang! Mennyit játszottam ezzel a játékkal annól, szerettem játszani vele. Imádtuk ezt a játékot mindannyian. Szia, jó estét, remélem, hogy jól vagy. Már egy éve? Triptonik, egy éve? Köszönöm szépen neked a feliratkozást. Boldog évfordulót, így van, és használd egészséggel csatornánk zseniális imótáit.
nagyon köszönöm neked a támogatásodat. Hogyha valaki esetleg fontolgatja a csatornánk támogatását, mert szereti az itteni tartalmakat, eddig 335 játékot játszottunk végig, és még rengeteg van tervben is, hogyha szeretitek. Mindig örömmel fogadok mindenkit, Patreonon például. No, csináljunk még újoncokat, de lehet, hogy inassal jobban járnánk most, nem? Mert akkor a gazdaság sem omolna össze itt hátul, 42. Meg lassan a kőfejtőkből is, kőfaragókból is kell majd szépen utánpótolni. Ez itt el is készült. Mindjárt ez is elfog. Ezt már lehet, hogy nem csináljuk meg. Ja nem, ez mindig is állt. Fogalmam sincs, hogy hol vagyok, látod? Rossz helyre gondoltam ezt a kőfaragó fickót. Itt az út hamarabb elkészült, gondolom könnyebb volt idáig elhozni. És akkor most megindul a rengeteg nyersanyag, hogyha... Aha. Ha ezt előbb építik meg viszont, akkor... Itt megindul az anyagáramlás is ebből abba, és ott is elvesztünk legalább egy jó 2 percet. Itt meg legalább dupla úttal kellene rendelkezni, ahogy egész végig fölfelé dupla úttal kellene rendelkeznünk. Mindegy, 55 percnél járunk. Úgy látom, hogy már hozzák a fiúk a... Oda néz, minden inas kezében. Rengeteg deszka, kő és minden egyéb. 75 kavics. Olyan, mintha ki sem vittek volna amúgy semmit, nem? Munkásaink pedig remélem, hogy errefelé ólálkodnak, hogy nem lefele jöttek. De lefelé jöttek, jó, megcsinálták közben a... Ékmolnárunk cuccait. Hamarosan támadás várható. Harcolj szikla szilárdan. Kösz haver, de még nincsenek tornyaim. Ilyenkor mi van? Ékmolnárokat minden esetre addig munkába állítom. Hát ez baj. Ide jönnek most már, és itt elkezdhetik felállítani, amit fel kell, de ide érnek el az újoncok addig, akiket nem tudsz irányítani. Tehát ezek az újoncok addig ott állnak lent délen. Fű, ebből nagy baj lehet. Ebből még akár halál is lehet, és a kő sem lesz behordva. Egyszerűen nincs elég időnk arra, hogy ezt megcsináljuk. Lehet, hogy visszamegyünk. Én gyógyulok-e? Köszönöm kérdésed. Nem lettem beteg, hál' Istennek. Nagyon ott volt a veszélyfaktor benne, hogy megbetegszem, de szerencsére nem lettem beteg. Csak a kőzet gyapott a padláson, az porzott, és azt lélegeztem be valószínű, és annak volt egy ilyen allergiás reakciója. Azt hittem, hogy tüdőgyulladást kaptam, de hál' Istennek nem erről volt szó. Közel voltam hozzá, igen, amúgy. Na, ez itt egészen király, de mikor fog megindulni? Ó, a francba, de para ez. És ilyenkor meg sem etethetem a seregemet, ugye? Mert az inasoknak a kőhordással kell foglalkozni, tehát akkor ezektől a seregeinktől már elbúcsúzhatunk, több mint valószínű. Meg kell építeni az erődöt, akkor feljön mindenki, és a fegyverhordással lesznek elfoglalva ahelyett, hogy megcsinálnák. Ó, Istenem, nem lesz ez sehogy se jó. Néhányan már megtalálják az otthonukat, de kövem nem lesz bent. Nagyon siettem pedig amúgy, nagyon-nagyon siettünk most ezzel. Jó, oké, meg lett 5-6 torony. Jó, nem azt mondom, tényleg ez király dolog. Viszont az a nyersanyag, amit behordnak, az most probléma lesz. Hírek szerint Covid hullám van, ez így van, ahogy mondod, így igaz. Hajnalban még fájt minden levegővétel, melkasom a hátamon, kialudtam vagy mi. Most jön a támadás. Hogy fogjuk ezt meg? Szolgálatára! Jó lesz, srácok. Azt a mindenit, de nagyon nem lesz ez jó. És mi lesz a rengeteg inassal, meg építőmunkással? Mindenki meg fog halni. Ó, úristen, lőjetek! Persze, egy épület már le is ment. Jó, az viszont nagyon király, hogy közben itt épülhetnek a dolgok. Menjünk át balra. Egy-kettő kavics azért kirepült. A francba az ijászokat hagyjátok már békén. Uram, segíts! Aj, de kár érte, pedig amúgy nagyon jónak tűnt. Nagyon jónak tűnt. Aki ráért. Várj, amúgy...
jó, vigyed még azt a munkást, persze, az a munkás is jó, meg még a másik, nem, azt békén hagyta végül, úgy döntött. Ez nem tudom, hogy most jó-e vagy sem, az. Elvittek egy tornyot, leverték a seregünket, mert abba beleakadtak, és akkor innentől kezdve... Hát kérhettem volna, ki lehet még útközben néhány egységet, de ez pontosan ugyanaz lett végeredményben, mint ami előbb volt. Két csapattal maradt meg, és... Figyelj, nekem amúgy időközben lett védelmem. Szevasz, kifa! Kösz szépen, hogy itt vagy, jó estét neked. Erre lehet, hogy rányomunk egy 18-4-es mentést. Mert bár a seregeinket elvitték, de az visszapótolható. Abból a nyersanyag mennyiségből, ami rendelkezésre áll nekünk idebent, lehet, hogy nem kellene annyira összefosni magunkat, nem? És nézd meg, most már, hát mondjuk inasból talán annyira vészesen nem vesztettem, építőmunkások mentek ki inkább. Mindjárt ezt visszapótoljuk. Megnézzük, hogy mennyi időt nyertünk ezáltal. Ez az utolsó előtti küldetés. Szerintem nem állunk szarul. Nem. Ez, hogy itt már egy nagyon szép torony láncolat látszik megjelenni. Azt gondolom, hogy nem kell annyira megijedni. Ez még akár minden is lehet. Viszont, amíg az újoncok hordják a kavicsot befelé, én közben már a gazdaság fenntartására törekedvén lerakok néhány pékséget ide lentre. Kőfejtők közben már gőzerővel működnek, itt nem is kapott, de kapott kőfejtőt, jó. Hát akkor kövünk az lesz, itt azzal nem lesz gáz. Itt majd dolgoznak a fiúk, a lenti, hát ja, ez lenti területeket kell majd még megerősíteni. Most kell akkor majd létrehozni a fegyvergyárakat és egyebeket is. Meg az aranyat is, hogyha esetleg... Ezek lentről mennek, akkor innen fognak menni, nem innen jobbról, de nem baj, jó ez így. Ételünk van még? Hát borunk az van, rengeteg, de a kenyeret felzabálták ezek a szemétládák. Még jó, hogy nem etettem meg a seregemet, mert látszódott, hogy addigra van időzítve, hogy amúgy is le fogják darálni. Szerintem ez úgy működik ez a küldetés, hogy így is úgy is le fogják darálni azokat az egységeket. 10-en jöttek be ide. Ez azt jelenti, hogy tudnék csinálni 10 darab kartforgatót. Miért is ne tenném meg? Ezek tök erősek. Hát hülye lennék nem kikérni őket. És lehetne 20 darab íjász mögéjük még. Oké, 2 darab pék. Szerintem megpróbálkozunk innen felállni. Aztán, hogyha nem sikerül, akkor majd előbbről megyünk neki. 2 darab asztalos. 1 darab kőfejtő még ide... Nem, annak már itt van. Az a kőfejtő már itt van. Itt az utakat szépen bepótolják a fiúk. Lehet, hogy nem is innen viszem tovább, hanem inkább innen. Akkor a strádáról haladjunk ide fölfelé. Ez már megvolt. Harcoljunk bátor szívvel. A ház nincs birtokba véve. Jó, az nem gáz, de majd szépen az újoncok jönnek be és foglalják el a helyeiket. Most folyamatosan kapni fogjuk itt a riasztásokat, hogy nem vettek... mondd már, tehát nem vették fel a posztjukat ezeknél az épületeknél. Érdekes módon egyébként ezek a jól képzett úri emberek, az újoncaink, ezek ide jöttek be és nem is oda mennek fel. Mi a baj velük vajon? Betegek? Egy iskolát szeretnék itt látni. Erre felfelé nem hiszem, hogy kell, akár közel is rakhatjuk. Hát jó. Ez a ház nincs birtokba véve, szintén fogunk majd egy szünetet tartani, mostunk 1 óra 7 percnél a misszióban. Nem tudni, hogy hány órás lesz a küldetés, most 10 óra van itt nálunk IRL, meglátjuk, hogy mennyire tart majd sokáig befejezni ezt. Az látszik, hogy nem tudtunk még bemarni az ellenség seregeibe, de már azért visszavonulásra késztettük, nem? Hát visszavonul saját magától, inkább így fogalmaznék. A lényeg az, hogy haladunk, és reménykedünk benne, hogy most egy ideig nem támad, ameddig egy értelmes sereget fogok felállítani. Legalábbis reménykedem abban, hogy ez sikerülhet. Viszont ahhoz még több kellene akkor a gazdaságból, és akkor sertések és mindenek.
Hát ez most egy olyan érdekesebb fekvésű városka lesz majd. Kiegyeztünk egy döntetlenben, így van. Azért egy-kettő jól irányzott kődobás volt már, csak hát időre nem tudtunk elkészülni ugye vele. Jó lett volna, hogyha addigra elkészülünk, de nem annyira. Mi legyen? Amúgy itt is lehetne, raktár az éppen van ugye, tehát ide is létre lehetne hozni a gazdaságot. Lehet, hogy nem kellene annyira délre vonulni. Ha azt mondanánk, hogy itt egy ilyen dupla út fog létesülni majd, akkor akár a földműveseket ide is tehetnénk, nem? És akkor 4 darab földműves lesz, 4 darab... nézd meg, megtöri! 4 darab izével. 4 darab egész mondd már mivel. Vágóhíddal, sertési ízladával, és egyéb királyságokkal. Akkor ezeknek viszont kell majd föld is jó sok, ugye? Azt mondtátok, hogy 12, ez eddig 12, tehát is akkor még 3 kell neki. Hát akkor ezt viszont így csináljuk meg, hogy itt teljesen berakjuk. Akkor legyen inkább 16 mindegyik ilyennek. Ja, hogy ide nem is lehet. Itt olyan magas a hó. Ne! Nézd már! Hát jó, hát itt olyan izé hófette területek vannak, hogy nem tudsz odarakni semmi. Jó, nem baj. Akkor majd rakjuk ide fel neki, és akkor majd innen kezdi el a farmolást a ék úr. Nem tudom mi ennek a neve, földműves vincellér. Ennek is itt lesz körbe szépen így. Akkor mindenki találja meg a magának valót. Jó, miután ez elkészült, esetleg ide akkor viszont rakhatnék így. Hát elég erdj a elrendezésben, de végül is sertési ízlaldákat. Milyen érdekes itt a terep elrendeződés, hogy itt majdnem kétszer olyan nagynak tűnik, mint itt, pedig itt csak befele ejt, ugye? Tehát egy érdekes a elrendezés. Itt ez így lesz. Brutális felásások következnek. Itt amúgy is be kell hordani majd a gabonát. A követ remélem, hogy már elrendeztük, hogy lesz elég hozzá. És valószínűleg akkor a raktár ide nem fog kelleni, ugye? Mert itt van neki. Tudod mit? Lesz itt is egy raktár, nem érdekel. Lehet hülyeség, lehet nem. Viszont akkor a raktár az úgy kellene, hogy legyen, hogy egy ilyen fordulóban legyen. Innen nincs túl messze. Lehet, hogy itt lesz. Majd szóljátok, hogy a hülyén csinálom a dolgaimat, jó? Nem tudom, mennyi időnk van még a következő támadásig. Hallod, ezek elmentek fentre építkezni, és nem csinálták meg sem a fegyverműhelyeket, sem a pékségeket. Emiatt mindenki bort iszik, mindenki részeg, mint egy disznó. Senki nem hajlandó az építkezésre. Ezek, hallod, ásnak. Az összes munkásom elment ásni. 9-en vannak amúgy. Ó, Istenem. Hát most meg kell várnunk, amíg felássák a körletet. Kajáld, de nem kell fentre, dehogy nem. Persze, az is egy fontos dolog lesz, de azt szerintem ahhoz kell kiegészítő épület majd. Innen fogják a vágóhidak betermelni. Fogadó szerintem ide jön. Ennyire van messze, mocskosul. Legyen ide rakva. Ezeket soha nem építik meg, tehát az egyszerre annyi parancs, annyi inas igénye van, annyi munkás igénye van ennek. Soha nem készül el. Azt mondja, hogy lemarja a felesleget? Micsoda? Szikusz Tamár üveggyapotot, nagyon fincsi, 3 hétig égetett, hogy nagyon kivétesen jól éreztem magam tőle, gondolom. Lehet, hogy nem jó ennyi mindent egyszerre lerakni. Nem hajnal, te nagyon jól érzékeled a szituáció nehézségét. Valóban megbántam minden tettemet. Most már István atya is szívesen fogadna, azt hiszem. Szevasz Szentok, mi a helyzet? Jó estét mindenkinek. 1 óra 41 perce vagyunk egyébként élőben, szerintem kb. 25 percet levonsz. Nem tudom, lehet, hogy teljes újrakezdésre lesz a küldetésnek. Én még azon se lepődnék meg, hogyha rögtön a nulláról indítanánk majd meg a missziót, és akkor rögtön rásolnánk felfelé. Hát... És akkor lehet, hogy ide raknánk le az első
kőfejtőket inkább, és nem is... Nem. Itt szerintem ez a nehézség, hogy eldöntsd és létrehozd az alapokat. Hát, hogy akkor itt most gazdaságot délen csinálsz, vagy éjszakon, ugye? Tehát, vagy a kettő között próbálkozol. Mindenhogy szar, amúgy. 67 kő és 175 gerenda. Nem állunk rosszul. Van bent 64 darab gabonánk, 44 darab lisztünk. Iszonyatosan sok van ebből, hogyha úgy veszed. 4 darab állattenyésztő. És akkor hentes tímárból meg legalább 2-2 kell szerintem majd. Nem tudom, vágóhídból biztos, hogy kell 2. Tímár műhelyből meg szerintem 1 darab. Hát inkább legyen 2 tímár. Kelleni fog a bőr. Amúgy meg a vas, ugye? Tehát itt rengeteg nyersanyag áll rendelkezésre. Finomítatlan ércek, vasérc és aranyérc és szén. Tehát hogyha itt elkezdenénk nagyobban gyártani már a fegyvereket, az is működésképes lenne. Itt szerintem csak kolbász lesz bent amúgy. És hogy állunk a kövekkel? Ami már volt, az már el is készült. 3 darab őrtorony. Van még 4 darab őrtorony, van még egység nélkül benne. Hentes tímárokból akkor kijött 3-4. Szerintem kiadtam minden parancsot, amit ki kellett. És akkor most megállunk, jó? Mert itt vannak már a munkás emberek, akik nem tudnak bemenni házaikba, nem tudják felvenni a munkát, mert egyszerűen nem jön létre a nekik szükséges dolog. Mivel hogy időközben ugye totálisan rengeteg utat, meg minden baromságot kezdtem el csinálni ahelyett, hogy hagytam volna, hogy befejezzék ott a munkát. Ugyancok meg mindig jöhetnek, azokat közben pakoljuk kifelé. 34 darab aranyam van, utánpótlásom nincs, viszont itt van egy iskolaépítés alatt, amihez már ide van hordva minden, munkás emberek nem jönnek csinálni, túlságosan lassúak. Itt a prioritásnél egyébként tökre megbuherálnám ebben a játékban, tehát hogy ne az legyen, hogy ha lát egy felásatlan izét mezőt, akkor azonnal oda menjen. Nem. A félkész épületet fejezze be, legyen szíves, az legyen a prioritás, érted? És hogyha azzal megvan, utána menjen utakat csinálni, és hogyha azzal is megvan, utána menjen ásni, meg ásni igazából a földet, meg ugye a szőlőskertet. Hát ez a prioritás, ami most működik, hogy szőlőskert, föld, út, és a legvégén az építés az egyértelműen hátráltatja a playert. Nagyon megnehezíti az előre haladást a játékban. Látod, már mindenhol ott van a nyersanyag, aminek ott kell lenni. Itt is épülhetne szépen lassan, ja nem, itt is felépülhetne az őrtorony amúgy, ezt is be lehetne amúgy fejezni. Na most töltjük fel, akkor az újoncokkal már látszik, hogy mennek befelé a posztjaikra, és hogyha akkor megtámadnának, akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 darab torony várja az ellenséges seregeket odafent. Itt meg iszonyatos munkaerő többlet van, sok ember szeretne kevés helyre befurakodni, dolgozni. Akkor lesz majd őrület, hogyha elkészül a pékség, mert innen az 58 darab lisztet azt úgy fogják behordozgatni, hogy pékek vágod, megőrülnek. De ember úgy még nem dagasztotta, hogy ezek fognak majd. Nagymamáink így, nem tudom, arca elpirulna. Itt lehet majd még egy kőfejtőt találni. Egyébként egészen szépen farmolják itt le a helyzetet. Sajnálom azt a sereget, ami elment, és most emiatt ugye, hogy itt elkezdtünk gyakorlatilag egy második gazdaságot felépíteni, emiatt nem halad az első, és emiatt fogunk egy nagyot szívni majd. Viszont hogyha itt úgy látom, hogy befejezik az ásást, akkor ezek elkezdik majd a kopácsolást csinálni, ugye? Parancsára! Parancsára, jó éhesek lehetünk, nem, itt úgy döntöttek, hogy mennek tovább ásni, akkor minden. Akkor még egy gyorsítás nyomunk, 6-szoros idő sebesség gyorsításban. Figyelj, itt már gyakorlatilag száguld a munkás ember is kezében a hihetetlen kalapácsoiddal, és na végre most látunk valamit beindulni, ez gyönyörű, haver. Itt a köveket kihordják, már viszik fölfelé. Ez érdekes, hogy innen hordják az inasok fölfele, ha már közel vannak és látják a feladatot, hogy a munkás megkezdhesse a kőfejtő a munka folytatását, ide is hozzák azonnal a cuccost. Na, néhány darab földműves ház már itt elkészült, de lesz-e elegendő terület egyébként ezeknek a földműveseknek, hogy szórakozzanak ide? Szándékosan nem raktam le amúgy. Nem, amúgy nem szándékos, az történt, hogy nem volt. Ezek megélyesek lettek. Nyilván a legjobbkor. Megyünk. Lakoma! Na, hadd szóljon.
Hát igazából bort fognak kapni, mert más nem igazán tudunk most felszolgálni a szerencsétleneknek. Itt van még 5 egységem, 15-re kell neki bővíteni, de az aranyjal is foglalkozunk kell, ugye? Most már van egy pékségem, és mindjárt jön itt a másodlagos pékség, itt majd lesz fegyverműhely, itt pedig majd a kőfejtő is elkészül szépen. Na, úgy látom, hogy valami történt, valami megindult. Itt viszont az iskola még mindig nincs kész, és a torony sincs kész fent. De legalább a gazdaság itt feláll, és akkor az elképesztő mennyiségű serpés is létrejöhet. Lesz olyan kolbász, hogy nem lesz egyszerűen bírás a töltögetéssel. És ezt itt a raktár mellé rakjuk egyből a hentest. Hogy ide rakjuk az út másik felére. Már is ide kell majd, ugye? Meg a fegyver, páncélműhely, itt lesznek szépen sorban a kovácsék is. És akkor ide meg rengeteg újonc kell, lehet, hogy nem lesz elég, vagy mi, nem újonc, inas. Hát nem is lesz elég ebből. Hát figyelj, jobb hián szerintem lerakosgatom ezeket ide. De szerintem úgy, hogy duplázhassunk. Hé, nagyon szépen köszönöm Vordamnak a 39. feliratkozását ide a csatornánkra, Vordam. Mi a helyzet? Hogy vagy? Mesélj! Nagyon szépen köszönöm neked a támogatásodat. Remélem, hogy minden szuper nálad. Köszönöm, köszönöm. És ameddig be nem fejeznek mindent, addig én nem nyúlok ehhez. Itt még látszik, hogy volna éppen meló. Szerintem délen már nagyjából felépül minden. Viszonylag sokat kellett várni, hogy ez befejeződhessen. Nyuancokat még kérünk kifele, inasokat is kérünk mindjárt. És az arany behordása ebbe az iskolába, az lesz majd még utána lényeges pont. Ide majd megkezdjük szépen az aranygyártását. Csak kérdés, hogy mikor fog megint ránk jönni az AI, ugye? Bár azzal, hogy ide előre hoztunk épületeket, lehet, hogy hit and run taktikát fog majd alkalmazni, elvesz egy épületet, és utána hátra vonul. Egyébként azon gondolkozom, hogy a visszatöltött állásnál lehet, hogy jobban jártunk volna, hogyha csak a pikásokat áldozzuk be, vagy csak a lovagokat esetleg, és a számszeriászokat meg nem kellett volna, azokat itt tároltuk volna hátul. Úgy tűnt, hogy amúgy sem jön el idáig az enemy, nem? Nem tudom. Itt is rengeteg por van, bár már bent, hogyha esetleg valaki ide jönne. Kőfejtő felkészül, hosszú ijak gyártása, brutális módokon. Kelleni fog szerintem a láncsa is, legalább 30-40 darab láncsás felállítása. Újoncok helyett most inasok következnek, és mindjárt jönnek a bányászok, kohászok is. Szerintem itt már mindenkinek van munkája, ugye? Így van. Imár műhelyből, mint mondtam, 2 kellene legyártani, és akkor jöhetnek majd a szép páncélműhelyek is itt a környékre. Szerintem a Imár az elfér itt fent is. Nem kell túl gondolni. Az mindig olyan kis alacsony látogatottságú hely, vagy legalábbis mindig ilyen perifériára esik számomra. Köszönöm kérdésed, minden jó, éppen az évvégi leállást töltöm. Mi az az évvégi leállást töltése? Leáll a gyár is, és azt kell intézned, hogy leállhasson. Azt mondtátok, hogy van értelme annak, hogy a körbe futtatjuk az épületeket vízével, kővel, az jó dolog? Nem mész dolgozni az évben? Ja, hogy úgy töltöd, azt hittem, hogy valami papírt töltesz ki, jól van, elnézést. Hát én itt már bele vagyok szívódva a játékban, hát azt sem tudom, hogy hányadán állok az élettel, nézzenek oda. Nagyon örülök neki, és akkor hány napos leállásod van, vagy meddig nem mész dolgozni? Hogy állunk inasokkal, 53 darab van, és felfelé hordják már is az aranyat a következő iskolába, aminek nem örülök, hiszen annak a raktára az itt van, és innen kellett volna áthordani, de ezek szerencsétlenre sikeredtek sajna. Ott ment be a következő újonc, hogy felvegye a toronyban a való állását, és itt lesz a következő is már elkészülve, viszont itt még nincs behordva, kavics. Akkor a következő dolog, amit csinálunk, az a fegyvergyáraknak lesz szerintem páncél és fegyvergyárak, valamint a bányákkal is megindulunk, de lehet, hogy itt már is a seregek létrehozására kellene inkább fókuszálni, mert lehet, hogy hamarosan megint kitámad majd a gép. Azt hiszem, hogy ezek a majmok megettek már mindent, amit meg lehetett. Szépen ide kérjük őket, és az erődből pedig majd az íjászokat kérjük ki így szépen.
Azért kérem ki most, hogy ők a borral is meg legyenek elégedve innentől kezdve. Ne kelljen azzal foglalkozni, hogy esetleg tudod, inas formában, újonc formában kimegy és valami mást zabálna fel. Pékek egyébként lehet, hogy nem lesz neki elegen. Hát ez a kettő darab pékség. Lehet, hogy kellene egy harmadik is. Mondjuk most annyi liszt van, hogy hát inasokat még kérünk. Azt tuti, mert kétfelé van a gazdaság és igazán indokolt az, hogy foglalkozzunk ezzel. Ide fogják behordani majd a kavicsot, a disznót és a bőrt. Aha, és akkor a tí már az itt jön. Itt mindenképpen kell a dupla út, azt már most látom. Ezt meg majd később felhúz. Ah, tudod mit? Hát most látom, hogy szenvednek, nem férnek el egymás mellett, úgyhogy sietni kell ezzel. És amíg azzal foglalkoznak, hogy ott létrejöhessen a dupla út, már is elkezdjük csinálgatni itt közben a vasérc bányákat, a szénbányát. Jó, egyelőre egy szénbányát, mert amúgy éjszakon fent lesz szenünk. Itt csak a minimális, szükséges létesül majd aranybánya. De tettünk valamit erre az útra? Nem, szerintem itt csak az olvasztár volt, ugye? Tehát a kohászat, aha. És akkor ennek erre kell lefele jönnie, de itt meg gabonát is hordják, hát. Ennyi kövem lehet, 132, abból nincs hiány ennyi kőfejtővel. Inkább az építőmunkások hiánya látható most. Kettőt még biztos, hogy kérni fogok, akkor lesz 11. Akkor szépen lassan ugye folyamatosan elkezdik lefelé is nyomatni a dolgukat. Hát disznóból megint csak többlet lesz, mint ami kellene. Ezek mennek a boros hordók aljára nézni. Hát lehet, hogy kajából előbb kellett volna felkészülni amúgy. Lehet, hogy ott előbb kellett volna átgondolni az életünket. Most kizárólag borral tudnak működni. De amúgy meg lehet, hogy meg lehet csinálni úgyis a küldetéseket, hogy csak borod van. Semmi másod nincs, nem? Nem tudom. 50, nem, már 60 inas dolgozik azon, hogy minden el legyen látva, és még mindig nincs olyan, akinek ne jutna munka. 7 darab arany van bent itt, meg még van 5 darab, akkor most legyen az, hogy bányász 2, kohász 1. Ide fentre is fogunk akkor egyet más létrehozni. Elég, ha van egy nagy borbálád. Az mi az a borbála? Már műhely egyébként szintén elkészülhetne. Mentes tí már idejött közben kajálni, már olyan régóta kint van, hogy van neki mindene. Itt nem építettek fel semmit, mindenki az utak felállításán foglalatoskodik. Bent egy szalma bácsi borból, ezt nehéz elképzelni. És ez hány hektós? Január 2-án megyek a legközelebb. Január 2-áig brutális szabadságon elsbornam, és addig mit fogsz csinálni január 2-ig? Hát még csak 18-a van. Ha csak borod van, több fogadó kell a pornév számára. Igen, mert ezek folyamatosan isznak. De nem baj, hamarosan lesz Kolbi meg minden. Nem kell aggódni. A 4 csertés ízlada csak úgy működhet, hogyha minden gabona oda áramlik be majd innen ezekből. Az úthálózat megvan hozzá, az inasok száma nem biztos, hogy kielégítő lesz. Itt folyamatos sikonyálás lesz a disznók részéről. Ez az út megvan, ott is mindjárt elkészül, és akkor lehet nyomni ezt az utat itt lent délen. Aj, de megbántam már, hogy ezzel szarutakkal foglalkozunk, és nem jönnek ki az épületek. És tudod, hogy mi nem jön még ki? Én tudom, hogy mi. Az újoncok nem jönnek ide befelé. És akkor még ezeket a tornyokat se csináltuk meg. Nehezen indul és unalmasan, mert az emberben egyszerre ott van ez a nyomás is, hogy jó, oké, de egy óránál már egyszer betámadtak, és mi van, hogyha hamarosan megint támadás alá leszek véve, ugye? Még 10 darab íjászt ki fogunk kérni. Amúgy meg nem tudom, hogy történik-e a hosszú íjak létrehozása. Ja, jó, éppen mesteremberünk elment kajálni egyet, aha.
Nagyon szépen megy már amúgy a gazdaság azon része, amelyik éppen a kenyeret és a bort állítaná elő. Van is kenyér és bor a fogadóban, hiány belőle soha nincsen. Hát mondjuk ez a négy kenyér bent a raktárban, érted, négy vekni. Ez a szerencsés családoknak tényleg éhezők viadala alapon működik. Megküzdenek egymással, és amelyiknek a szájába jut, az nagyon boldog. Ilyen is, amennyit persze tudok, itthoni teendők vannak, bőven marad idő, akkor egy kis játék is. Aha. Itthoni teendők. Hát én el sem hiszem, de most már elkezdtem látni a lakás felújításnak a végét. Annyira jó. Annyira jó. Ma sikerült a padlót teljesen lefektetni. Már csak le kell zárni szegény létszel, meg a küszöböket betenni, meg a konyha felüli oldalát is lezárni, és akkor utána már lehet a karnis, függönyfelrakás, kitakarítás, bútorozás és karácsonyozás. Ez a hétre a tervem. Szeretem, hogy magától váltja a zenéket a játék, hogy ne legyen unalmas, hogy hogyan ugyanaz a zene szól. Aha, van egy ilyen izé benne. Van egy ilyen shuffle. Az már nagyon jó, ha látod a végét. Ja, de ez sok mindennel így van. Itt is mindenki éhezik, újoncok közben áramolnak tovább. Oly, oda néz, pikások is kijöhetnek mindjárt. Itt van a következő íjás csapatunk, gyülekező, meg mozgás, meg minden. És akkor, hogyha lenne, ami nincs, páncélműhelyünk, ami szerintem ilyen a két világ között kell, hogy létrejöjjön majd, mert a tímárnak innen kell behoznia a bőrt hozzá, és a fát meg innen fentről kell szállítmányozni. Szóval megpróbálkozunk egy ilyennel, de lehet, hogy hülye ötlet. Páncélműhely létrehozása következik. Egyszer és kétszer. Ezt lehetne így is, ugye? Megpróbáljuk. Nézzük Kavicssal, hogy állunk időközben. 153, tehát ez tök mindegy, hogy mekkora út elágazódásokhoz érkeztünk, még nem lesz nehéz a választás. Nagyon jó, ha már látod. Hát a nyaralás végét nem jó már látni. Nyaralás? Hát olyan dolog nem is szerepel az én... nem is szerepel így a gondolataimban ez a dolog, hogy nyaralás. Dehogy is. Azt meghagyom a hanyatló nyugatnak, tudod, ópium szinteken. Kellene akkor bőrpáncél, az az, amit nem csináltunk, és így most fejszést se tudunk csinálni, hiába van bent fegyver, ha nincs semmi. És akkor hiába ez a sok jó egység kiképzése is. Ugye jobban járnék, hogyha újoncok helyett inkább akkor már inasokat csinálnék, és akkor hordják be szépen. A gazdaság két részre bomlik. Lehet, hogy nem is lesz elegendő a páncél műhelyből itt kettő, lehet, hogy több kellene. Utána pedig ezt majd befejezik, az már bizonyos. Munkások már megvannak itt azokban az épületekben, amik ezt szolgálják. Aranygyártás beindul, még több inas kell. Én úgy érzem, hogy 62 inas se lesz elég. Legyen még, vagy 80, nem tudom. Seregem nincs, védelmi vonalam az van. Hát, hogyha ezt seregnek nevezzük esetleg, vagy nem tudom. És akkor a hentesek már, odanéz a kolbász, felszaporodott közben. Hát itt ilyen kolbász betegségek fognak majd mutatkozni hamarosan. Lehet, hogy két kaszárnya kéne, nem? Hogy duplán gyártassuk az egységeket. Plusz egy farmerek van. Nekem? Nekem csak egy van, az is lyukas, ne tudd meg. Nagyon, nagyon gáz, már vagy 5 éve nem vettem. Nyaralás? Á, jó cucc az amúgy. Nem is tudom, hogy hova mennék, ha mennék. Páncél műhely azonnal megkezdi szerintem a bőrpáncél létrehozást, és akkor lándzsásokkal fogunk mahinálni először, meg szimpla íjászokkal. Legyen az bármennyire szar, nekem jó lesz. A bőrpáncélból kikérek vagy 120-at. Kolbász nagy hatalom! Hát az eddig is azok voltunk, de... ja. De Csúszka, te kérlek szépen, mesélj már nekünk. Tegnap hozzád mentünk raiddel. Nagyon kedves egyébként, hogy itt töltöd velünk a mai estédet. Mesélj, hogy... Mi is volt a problémád ezzel a játékkal? Szolgálok. Hogy miért nem tudtad műsorra hozni? Te is szeretnéd streamelni ezt a játékot? Csak tudjuk, mert az itt lévő érdeklődők akkor bizonyos, hogy be fogják követni a csatornádat. Asztalosból akkor a kettő darab. Itt már meg is indult a bőr behordása.
páncél, műhely 3x4, egy gerenda hiány, mindjárt ez is elkészül, és ha ez megvan, és itt a gazdaság már működik, már csak még több inasra lesz szükség talán ahhoz, hogy minden a lehető legnagyobb rendben lehessen. Oda nézz, ezt látod, hogy itt kenyér, kolbász, boroshordó egyaránt. És itt szintén. Tehát itt most a kenyérből lesz kevés, pedig van 68 lisztem. Akkor tudod mit? Nem fukarkodunk a kenyér gyártással sem. Én még egy pékséget lerakok. Aztán annyira nagy, érted, vidáman, nagy örömmel, nagy lendületekkel csináljuk itt a kenyérnek a létrehozását. Újabb alattomos támadás készül, a raktár ellen készül fel az ütközetre. Ez 1 óra 50 percnél történik, értettem. Hát ennyim van, figyelj, ez meg a meg az őrtornyokban lévő gigantikus mennyiségű szikla. És hogyha ezt nem tudom megfogni, akkor megint egy olyan szituációba fogunk belekerülni. Tudod mit, nyomunk egy mentést. Ez az a 185-ös, hogy lehet, hogy megint hátra kellene húznia az íjászokat, nem? Hogy azok legalább ne vesszenek el. Ezeket széthúzzuk, ezeket a kartforgatókat. Egyébként ők erős tankok, azzal nincs baj. Az íjászok mennyisége nem kedvez, mert még csak most kezdtük el a páncélműhelyeket létrehozni, ugye? Hát mindenhol, vagy 120 darab bőrpáncél jöjjön ki, legyen szíves. Hát gigantikus mennyiségű hús és bőr épül itt, ezen a részén a játéknak. Itt meg ugye a kenyerek, meg a mindenek. Akkor ehhez viszont kell majd egy pék is. De lehet, hogy most lehet, hogy ledarálják az épületünket. Tehát lehet, hogy nem állnak ott meg, lehet, hogy bemennek, megcsinálják, és esélytelnek leszünk. Az egyik munkás, vagyis hogy ujjanc, most megy el halott kajálni. És vissza fog érni az ütközetben, hogy ne tudja elfoglalni helyét, ugye? Viszont akkor lehet, hogy úgy kellene csinálnom, hogy... Hát nem, a kartforgatókat ide nagyjából a kellős közepére kellene betenni. Az íjászaink mindjárt ilyen fognak halni, de szerintem amúgy is ilyen fognak, vagyis meg fognak halni, úgyhogy... Meglátjuk, hogy mi lesz ebből. A lényeg, hogy ne menjen el több, mert akkor ugye nem lesz kihasználva a torony, és hamarosan jön a támadás. Létrejött ez a dolog, a kohászat folytatódik az öntödével. Öntöde, szerintem az jó lesz itt. És akkor ezt meg behúzzuk így esetleg. Itt 8 lándzsa fejszéből kérünk, vagy 50-et. Hosszúiból szintén, vagy 50-et. Tehát ez is szépen menjen tovább. És még inasból 6-ot, 74 meg 6, az 80 darab inas. Milyen kár, hogy nem 80 darab íjász, ugye? Úgy néz ki, hogy támadás előtt még visszaér a Géza a tornyába, hogy felvegye pozícióját. Szerettem volna streamelni, de furán jelent meg az OBS-ben két nagy fekete vonallal oldalt. Nem ez a verzió van nekem, mint neked, szóval azt mondja, az enyém túl gagyin. Nem hiszem, figyelj, a... Most már nem fogom, csak nézem nálad, pedig szerintem neked is kellene. A... Mit akarok mondani? Van egy olyan oldal, hogy Cameramake, hogyha beírod a Google-be, hogy Cameramake, akkor megtalálod. Ha rendelkezel az alap Steam-es, vagy a Google-os, mi, a Gogos, bocsánat, verziójával a játéknak, amivel feltételezem, mert mondtad, hogy rendelkezel, akkor csak letöltel ezt a patchet hozzá, és onnantól kezdve optimalizált verziójában jelenik meg, és már lehet nyomni is azonnal. Ezt nagyon tudom ajánlani. 80 darab inas mindjárt kimegy, és jön a támadás, érkező félben az enemy team, hát nagyon remélem, hogy nem lesz ebből nagy baj. Úgy látom, hogy közben már csinálják a fiúk a szénbányát. Itt lesz a nagy összecsapás. Lássuk, mennyire lesz nagy viszont. Ez a csapat valóban éhes. Úgy is meghalnak. Balról jönnek. Ez baj. Viszont balról álljunk át, nem? Hoppá! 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 Jaj, de jó ez! Menj már! Aha, jó, látom, kardosok is jönnek, de gyönyörű, hát gyönyörűen meglettek szivatva. Oda néz. Aha, és most még a kardosokat kellene akkor valahogy megfogni, akkor én kiadom az etetés parancsot, persze. Így már mindenképpen. Ez teljesen jó. Ide hordtunk be ételt? Nem, az ebben a raktárban van. 37 kolbász. De az még egy gangbang partin is iszonyatosan nagy mennyiség. És mi lesz ezekkel? Megyünk. Áthelyeződünk. Folyamatos tüzelés. Igen. Tűz. De hiszen ez zseniális, srácok.
ezt nem hiszi el senki, hogyha elmeséltem volna, hogy ez... szarás. Előre! Igen, megyünk! Támadás! Hát ezek honnan jöttek? Vissza az egész. Húzzuk be őket a tornyok közé. Már benn vannak, már mindegy. Azt nem vettem észre, hogy innen is nyomulnak a srácok amúgy. De most már akkor innen nem jön senki, ugye? Kardérre vele! Jó, ez kár volt, mert a kartforgatóim nem jöttek rá, hogy mi van időben, de nem baj, nem baj, jó lesz, a lényeg, hogy túléltük, na. Bukaken már csak közepes a létszám. Mi? Miért? Addigra izé indul a tévében a Dallas, hogy mire gondolsz? Kérlek, ismételd meg újra a linket, szeretném felkeresni az oldalon. Kam remék, kam, mint a Knights and Merchants-nek a rövidítése. És a reméket, mint szót szerintem meg fogod tudni oldani. Csapat, állj, kartforgatóink elkészültek, jó, figyelj már. Hát ez nem tudom, hogy mi volt, de én megfogtam. Úgyhogy innentől kezdve nyomadhatjuk neki. Felülírjuk ezt a mentést. Érdekes lett, hogy eltolták ennyire a... Ezt meg is javítom közben a javítással. Ennyire eltolták a kezdő támadást a... Az eneminél a remékben, de én úgy érzékelem, hogy amúgy nem volt ez annyira szuper vészes. Meg tudtuk fogni. Nem kell nagyon most már akkor ezen aggodalmaskodnunk. Itt még egy kőfejtőt felesleges volna talán csinálunk. Strádán csak úgy száguldoznak egységeink. Viszik az aranyat lentre, fentre. Mondjuk ide nem tudom, minek viszik. Ja, ide hozzák fentről. Aha. Az aranygyártás ez itt megindul, bár a szenet nem nagyon hordozgatják a fiúk a szénbányából, ami pedig itt jött létre, erre felé fogunk terjeszkedni. Én de nem fogok kimenni szerintem halért, bár megtehetnénk amúgy, hiszen itt egy hatalmas nagy víz tömeg áll rendelkezésre arra, hogy széthalásszuk az arcunkat. Jó ez! Lehetett volna sokkal rosszabb is. Szolgálatára. És még 9 darab íjászt is ki tudok kérni. Viszont azt szerintem inkább íjász helyett a lándzsásokra fog majd fókuszálni. Akkor kérek újoncokból 6 darabot, és akkor lesz 15 darab lándzsás egységünk. És utána pedig 39 íjászt kellene még kikérni, csak ahhoz meg ugye az kell, hogy a raktárban... Vagy miben? Nem, hogy a páncélműhelyben... Iszonyat sebességgel termeljék a fiúk a bőrpáncélokat. Na, most, hogy ez megvan, belekezdhetünk abba, hogy vasérc bányát hozzunk itt létre a vas bányászatába, és mivel láthattuk, hogy innen is támad a mocskos fekete sereg, ezért azt is megtehetnénk, hogy ide is létrehozunk néhány tornyot. Volt egy olyan az előző misszió, majd tökéletesen lezártuk. Attól félek, hogyha most ide úgy rakom el a tornyokat, akkor megint megkerül, és akkor lentről fog támadni, az újra egy hatalmas nagy cívás lenne. Szevasz, Venka, hogy vagy, mi a helyzet? Venkánál olyan klipet hoztunk ma létre, ne tudjátok meg, a Hunt Showdown-ban nyomtam egy olyat, hát, nem tudom, ilyet ember még nem nagyon, szerintem, olyan győzedelmet, vagy valamilyen szavakat alkottam, iszonyat. Istálló is kellene meg az emberség, ugye? Hogyha itt esetleg túl sok van a disznóknak és nem lesznek eleget, két istálló létrehozása fog majd itt következni. Vajon lesz elég? Hát itt is megduplázhatjuk nyugodtan. Itt nem tudom, hogy itt mit gondolt a követő, ez hogy itt mi a fene történik. A fegyverműhely beférne pont. Amúgy tényleg, egy fegyverműhely, milyen jó lenne itt. Napi pozitívba bement? Káromkodtam benne? Remélem, igen. Jó, hogy vannak itt rajtam kívül is perverzek, már nem érzem magam olyan csupasznak egyedül a hidegben. Á, nem, hát itt mindazok vagyunk, csak nem szoktuk ezt annyira hangoztatni. Vannak olyan csatornák, ahol ebből versenyt rendeznek, hogy ilyen... erotikával átfűtött tartalmak menjenek, és most nem kifejezetten azokra gondolok, akik mesztelenül streamelnek esetleg, hanem azokra is, akik mondjuk nem tudom, csak egy olyan közösséget hoznak létre, ahol állandóan megy egymás húzása ezekkel a különböző erotikus megjegyzésekkel. Én nem tudom, hogy nálunk ez hogy nem úgy alakult, valószínűleg azért, mert ez nem egy társkereső. De nyugodtan szóljatok, hogyha igény volna rá, hogy ilyen extra
dolgokat mondjunk egymásnak. Ijászok. Hát ezeket meg kell etetni még most. Lakmározzunk ennek! Megy egyfolytában a szexiző. Az. Már hogyha jól értem a szót, igen. Lakoma! Most jön a lándzsásból, tehát 15 darab. Indulás! Ezzel már az ellenséges állásoknak a szétszedése fog majd lassan megkezdődni. Bár ti még nem látjátok, de én már nagyon jól tudom, hogy miért vannak ezek itt. Ja, határozottan. Határozottan. Hát nem tudom, egyébként valakinek ez tényleg szimpatikus, de valakinek viszont rohadtul nem. Úgyhogy jó kérdés, hogy... érdemes-e belevágni ilyen fajta irányokba. A harmadik pék elképesztő sebességgel vágott bele a dagasztásba. Innentől kezdve a kenyér 37, na tessék. És látod ezt, hogy itt mi van a izében? Liszt is izomból. Izomból kemény lisztelések mennek. 40 hosszú, így 40 fejsze. Akkor viszont kellene egy külön műhely szerintem itt. Amelyik csak azzal foglalkozik, hogy azokat a izéket hozza létre, tudod? Ami a kezükben van. Ide. Itt el is fér amúgy, nem gáz. Szóval, hogy ja, fapajzs legyen náluk. Kinek melyik a kedvenc épület? Ez nagyon aranyos kérdés. Nem is tudom. De itt a malacok, ahogy hempergőznek, ezek nagyon jók. Csak ennek a hangja nagyon szar, hogy azt kell hallgatni, hogy visítóznak ezek az állatok. Én nagyon szeretem amúgy még ezt a borászatot is. Az nagyon király. Ez Venka kedvence, ez biztos vagyok benne. Nézd meg! A hátán van a kis teknő. Abba szedi bele a tőkéről a szőlőt. Viszi befelé. Beönti. Kapodja. És utána... Hi, Comstern, thank you for your recommendation. Szóval kapodja, és már is nyomja, és kész van a hordó, látod? Innentől kezdve már csak az inasokon múlik, hogy a raktárba, illetve onnan tovább a fogadóba bekerüljön a bor. Ja, ugye? A borászat az szerintem is nagyon király. Utony? Nem, az... Mit mondtam? Teknő? A teknő van a hátán. Vagy várjál, nem, a teknő az itt van lent, gondolom. Ez lenne a teknő, nem? És utána leképes szívni. Ez, egyébként kíváncsi vagyok, hogy milyen szivattyú technológiát használtak akkoriban, amivel kiszippantották a teknőből a bort alul, nem? Jó, és szépen jön be a kenyér, szépen jön be minden. Viszont így már lehet, hogy még több binas kellene, hogy legyen. Kettő állattenyésztővel mentünk rá a kettő istállóra, itt balra. Asztalosból kérünk még egyet ide, és akkor most kezdjük el. Most fogjuk elkezdeni szerintem az egységek gyártását nagyban. Hogy állunk? Azt mondja, 10 inas, ez 10 lándzsás. Uha, hallod? 30 darab ijász kiképzése? Lehetséges volna. Arany az nagyobbba fog kelni, mert azt égetem. Ez látszik. De csak nem fognak amúgy megviccelni minket különböző irányokból, nem? Tehát az, hogy az előbb itt megfogtam, az szinte lehetetlennel volt egyenlő, és már vissza is pótolták azóta a sziklákat ide. Ez meg a megint a másik gyönyörűségfaktor. Tehát innentől kezdve semmi dolga nincs az embernek, mint hogy nézni, ahogy szétdobálják ezen, amit ezek a tornyok. Egyébként nem annyira OP a torony, ha belegondolsz, nem? Tehát, hogy van benne 5 darab kavics, és akkor vagy eltalálja az enemit, vagy nem, vagy elvisz 5 egységet, vagy csak egyet, vagy akár egyet se, tehát olyat is láttunk már, és aztán megszűnik ott létezni. Utána meredezik, mint pénisz a lakodalomban, és semmit nem csinál, semmit nem támad, védelmi funkciója onnantól kezdve nincs, ráadásul még az inas, amelyik elkezdi behordani a kavicsot, meg még 4 haverja, az totálisan veszélyhelyzetbe keríti magát egy támadás esetén, hogy megpróbálja ugye feltölteni a kiesett kavics sokat a toronyból, szóval abszolút nem tűnik OP-nak, viszont hogyha egy csomót leraksz egymás mellé, akkor valahogy mégiscsak átbillen ez egy ilyen szuper OP-ság irányba, és onnantól kezdve nem lesz neked semmi bajod azzal, hogy seregfelállítás, mert itt a tornyok között vívni, ez totálisan egy easy dolog, és tökre megérős dolog is egyben. Nem tudom, hogy miért van ez így. Innen kihagytak néhány utat, úgy látom. Nem tudom, hogyan.
Nagyon ötletes, jól megcsinálták ezt a játékot, annó 25 éves az játék, 98-ban lett kiadva az jó kis játék. Így van, Bitang, így van, ahogy mondod. Készen állunk. Csapat állj! Iszonyatosan menőség. Csapat állj! És itt feltöltjük az újoncokkal az üres helyeket a tornyokban, és utána a kavicsot is hordják már a vidám fiúk. Olyan inast még nem láttam a játékban ma, aki nem talált volna magának munkát. Itt már jön az aranytermelés. Nem kell hozzányúlni semmihez, hogyha elegendő mennyiségű épületet hozol létre, akkor neked nem kell hozzányúlnod az arányok beállításához. Eddig én most ezt látom. A fapajzsból kérünk szerintem egy 100 darabot, az nem fog ártalmas lenni. Bőrpáncél 100, de be nem is hordanak bőrpáncélt, viszont kevés a sertés. Mi történik? Rengeteg gabona, ez innen máshova megy most be, vagy mi van? Vagy nincs elég inas, ami kihozza a gabonát? Vagy éppen leszedtek mindent, nem tudom. Mondjuk fullon vannak a vágóhidak is. Aha, szerintem nincs elég inasom, aki hordaná. Legyen 100 inas, próbálkozzunk egy ilyennel. Ekkora városunk a játékban még nem volt. Nem volt példa arra, hogy ilyen gigantikus nagy várost építettünk volna fel. Ijászból kikérünk még 18-at. Szerintem igen. És akkor félbevesszük és hozzácsapjuk ezekhez talán. Vagy 18-at megtartunk, és ezeket egyesítjük. Szerintem ez így még jobb, mert akkor legalább külön kell majd őket etetni is, nem össze-vissza. Na, fogjatok kezet velük. Ez akkor 20 egység. Innen meg még kettőt kell majd kihozni és csatlakoztatni a bal oldalra. Most egyelőre ijászokból jól állunk, a mélé egységek lesznek a következők, amikből ugye majd pótolgatni kell. Ez 2 darab ijász még, és utána 25 darab láncsás szintén létrejött. Tornyokat nem javítod meg? Nem, mert 6 darab damage pont van, 5 darab damage pont van. Nem számottevő az a damage. Látszik, hogy ég, de hidd el, hogy ők így szeretnek lenni. Ez a radiátor középkori megvalósulása. Barka tanád, van otthon radiátor? Hát de hihetetlen egyébként, hogyha belegondolsz, ilyen 98-99-2000-es évek eleje, az milyen szintű játékokat szült meg? Szerintem rendkívüli. Hát ez is, hogy a Heroes 3 is mikori 99-es, azt hiszem azt mondtátok tegnap, a StarCraft is 99-es, tehát nem normálisan király játékok jöttek létre. Nem normálisan királyjátékok jöttek akkor létre. Hamarosan szünetet fogunk tartani viszont, mert 2 óra 20 percén vagyunk, én meg megint éhes vagyok. A StarCraftot amúgy lehet, hogy ma be is fogjuk fejezni, hogyha úgy jövünk ki idővel. Meglátjuk majd. Megkosztod a kedvemet, hogy játszok ezzel a játékkal. Kösz, mókás, nekem még dobozos formában van meg. Az nagyon menő lehet, az rohadt menő lehet. Valaki mutatta is nálunk a Discordon, hogy... Ilyen kis manuálja van a játékhoz, az is nagyon menő cucc amúgy. Hosszú ujjak és fejszék is jönnek még kifelé. Ez a stráda, ahol egymás mellett mennek a kis inasaink, ez is annyira király lett. Viszont ami most nincs meg, az itt az útnak a duplázása, ami viszont tökre igényli a játék, hogy megvalósuljon így. Hát meg itt is olyan ronda minden. Így né. Ide lett bányász berakva amúgy? Dehogy is, vasérc bányával senki nem foglalkozik. De már akkor a vasolvasztó is létrejött. Csak itt lehet, hogy 2 vasolvasztó is kell, mert van bent 1000 szén, meg 500 vasérc. Jó, a vasolvasztárok azok szerintem itt most nagyot fognak menni. És a szénbánya az pedig erről működik majd. Kicsit hülye elrendezés, azt nem mondom. Mindegy, legyen így, legyen így. 11 darab építőmunkás. Hoppá, valami van. Újabb alattomos támadás? Nem, ez már volt, köszönöm. Ez a ház nincs birtokba véve. Mindjárt birtokba véve lesz. Oda kell egy bányász. Malac vs. nyuszik is nagy volt, a Swine.
D1, D2, IPD, BG1, BG2, csodálatos évek volt a 98-2002, de ha belegondolsz, ezek a játékok ma is mennyi időt szolgáltatnak egy csatornának, hogyha ezt akarjuk streamelni és menni. Mint látható, egyébként rengetegen vagytok ma este is, tehát van erre igény, hogy szeretitek ezt nézni, miközben nosztalgiáztok rám. Ezek a zenék azért előhozzák az emberből szerintem azokat a régi érzéseket, hogy milyen is volt akkoriban, mennyivel másabb volt az életünk, nem? Én szerintem mindenképpen. Totál. Másabb volt még minden is. Vasolvasztó, szénbánya megvan, vasbánya megvan, az kell 2 kohász akkor nekünk. Nem volt olyan, hogy azon szarakodtunk volna, hogy akkor a számlák befizessék magukat, miből eszünk majd. Saját magunkat látjuk el, lesz-e olyan, hogy ebéd vagy vacsora. Gyerekek voltunk, ezek a játékok nagyon menők voltak, bizonyám. Nem kellett önmagunkról gondoskodni, anya főzött, mosott, takarított ránk. Jó, hát minimális önállóság persze azért ott volt az életünkben, meg ilyesmi, de 11, 12, 13 évesen még nem az jellemzi az embert általában, hogy önmagát látja el és azzal foglalkozik, hogy miből legyen kajája. Én még örülök, hogy nem vagyok gyerek. Hát... bizonyos résznek, tehát ugye mindenben van pozitívum és negatívum egyaránt. Imára mi a helyzet? Nem jön a nyers bőr? Lehet, hogy át kell csoportosítanunk a gabonát, egy kicsit a malomból lentebb veszünk egyet. Nem kell oda négyet betenni, mert látszik, hogy még mindig nem tudták feldolgozni azt a lisztmennyiséget a pékek, ami nézd meg, tele vannak konkrétan. Jó, és hogyha ezek megépülnek itt, akkor utána megcsináljuk majd a vigyulának a létrehozását. Furcsa egyébként, hogy az istálóban meg senki nem visz be gabonát. Oda szerintem állítunk egy picit. Nem viszem fentebb, mint a malomban. Én 8-kor, mert tuti az ágyban voltam. Hát az nem egészen úgy volt. Utáltam, hogy megmondták, hogy mit csinálja. Karácsony idején én nem akarok lenni anyuka. Na miért? Mi a probléma anyukaként a karácsonnyal? Mit tapasztalsz? Addig jó, míg adventi naptározás megy, meg karácsonyfa díszítés, ne kelljen főzni lesz. De miért főztök? Én ezt annyira nem értem. Édesanyámnak is ezt mondtam most, hogy felejtsük már el ezt a nagy karácsonyi ízé baromkodást, hogy halászlé, meg töltött káposzta, meg kacsacomba dísztelt káposztával, krumplipürével. Fejezzük már ezt be. Egy egyszerű rántott hús, érted, egy rizibizivel, meg, vagy krumplipürével. Jó, a halászli, hogyha azt nagyon szereti valaki, akkor ilyenkor oké, de a többi az annyira felesleges. De a mindennapi főzést is utálod. Tényleg? Úgy se ehetem meg a nagy részét. Jó, ebben is van valami, igen, valóban, hogy nem nagyon ehetem ezeket a dolgokat most, de megölöm a karácsony. Nem, csak azt mondom, hogy ne erre fókuszáljunk már. Lesz majd Undertale Genocide, Szevasz 424 Mario. Ez nagyszerű hír. Megmondom őszintén, hogy fogalmam nincs ez mit jelent. Az Undertale Genocide. Ez nem a izé volt, amiben a csontvázak voltak, ahogy is hívják. Hát, hogy nem kell ezzel ennyit foglalkozni, mint amennyit az... A családunk női tagjai foglalkoznak vele szerintem. Felesleges. Rengeteg idő megy el. Legalább 2-3 nap, ugye 2 nap a főzés, és 1 nap, amíg a bevásárlás zajlik hozzá. Sans volt a neve, igen, tényleg, emlékszem már rá. Rohadtul érzékeny vagyok a borsra, ilyen félkész készítek tele vannak velük, finnyás is vagyok hozzá. Zuzi, ilyen nem lehet igaz. Van ez a Insta... Insta oldal szerintem, vagy csatorna, vagy nem tudom minek nevezzem. Vagy akunt, profil. Az a címe, hogy lány létedre. Nem tudom, megvan-e. Ez jutott hirtelen eszembe a lány létedre. Készen áll. Ajaj. Ezért lehet, hogy kapni fogok. Na, megkeresem. Nem, van ilyen, mert ott gyűjtik össze azokat a dolgokat, hogy... Hát tudod, hogy mi az, amit manapság úgy nagyon magyaráznak az emberek, és amúgy nem kéne magyarázni. Gutix, nagyon szépen köszönöm neked. 12. havi feliratkozásodat. Köszönöm szépen az évfordulót, nagyon kedves. Köszönöm.
Na jó, a tornyaink elkészültek, seregeink szépen lassan jönnek kifelé, miközben össze-vissza pofázunk mindenről. Azt hiszem, hogy létrehozok ide is még néhány tornyot, és szerintem még a gazdaságot meg fogjuk tolni egy kicsit, mert én érzékelem ennek hiányát, hogy valamiért nem úgy jön ki a lépés most, ahogy akarnánk, hogy kijöjjön. Berakjunk egy ilyet, és elfér mellette még egy. Aha, tökéletes. Itt nem fog elférni, sajna. Jó, hát az majd nem tudom, valamit kitalálunk oda is. Ide fogunk lerakni négy tornyot, hogyha innen törne be valami, akkor legalább az arcát is törjük be. Ujjancok szükségesek, 6 darab van bent, ez 6 darab. Fú, amúgy rengeteg mindenki jöhet már, ezt látjátok? Nagyon-nagyon szép az állás, lehet, hogy amúgy szépen lassan elkezdhetjük húzigálni is az elemit kifelé, csak azzal van a baj, hogy ezek lovasok és idáig csak akkor tudnak eljönni. Hát vagy láncba húzzuk, tehát beáldozunk, mit tudom én, 5 íjászt, egyik meglövi, elszalad, a másik meglövi, azok meghal, akkor ez szalad tovább, vagy meghal, de közben már a következő átveszi és húzza, és akkor úgy bekájtoljuk. Neked mi hozza meg a karácsonyi hangulatot? Nekem? Megmondom őszintén, hogy hát idén is annyira nagy a hajtás a lakás felújítással, meg a csatornával is nagyon sokat kellett itt csinálgatni mindenféle fejlesztést, meg egyebeket, hogy abszolút nincs olyan, hogy karácsony hangulatom. De jól indult amúgy, mert volt hó ugye még nemrégiben, csak azóta elolvadt, és akkor úgy éreztem, hogy de jó, hát már gyerekkorom óta nem volt karácsony olyan igazi, és úgy éreztem azt, hogy azt a mindenit, de rohadt jó, hogy megint hó van, és én bent vagyok, és nem kint vagyok a hóban, ugye, de hát, hogy mi hozza meg így a hangulatot hozzá, megmondom őszintén, én nem tudom. Nem tudom. Én nagyon szoktam szeretni, hogyha egy picit együtt lehet lenni úgy a családdal. Akkor, amikor már ott vagyunk, akkor már jól is érzem magam, előtte mindenki stresszel. Meg szoktam félteni anyukámat is, hogy ő is túl fogja stresszelni magát, és hogy nem az lesz az egésznek a vége, hogy akkor most együtt kikapcsol egy kicsit a család, meg minden, hanem valami balul fog elsülni, és stressz lesz esetleg. Szóval azért aggodalmas is egyúttal. Ez az egész, nem tudom. Most ez nagyon király, hogy nálam lesz a karácsony először. De így készülni lelkileg rá nem tudok. Tehát nekem még díszeim sincsenek. Nincs dekorációm. Fát azt nem is tudom, hogy lesz-e. A nyugalom az szerintem a legjobb karácsonyi hangulat. Igen, az lenne nekem is a legjobb, és én is azt gondolnám a legkirályabb dolognak, hogyha úgy lehetne együtt a család, hogy senki nem megy sehová, mindenki szépen ül a seggén, jól lakottan, melegben, együtt, és csak beszélgetnénk, érted? És nem kellene semmi extrát csinálni, ez lenne nekem is olyan ideális, amire úgy vágynék, hogy mindenki jól legyen, tudod. Senkinek sem volt díszelégen se az elején, gyűjtegetik az emberek. Lehet amúgy. Szevasz, Revi, jó pihenést! Szia, streaming egyébként, bocsáss meg, ha nem köszöntem neked. Szia, 424, Mario, még egyszer, mi lesz a következő Mario játék? Nem tudom. Majd meglátjuk, hogy mi lesz a következő Mario játék. Hova sietsz? Nekünk már a fa is áll feldíszítve, vettünk szép fehéret. Hát én nem fogok venni, mert van egy fám, csak a lába rossz. Azt kellene inkább szerintem kibekkelni valahogy, hogy legyen valami kis kitartás neki. Mint a, hogy is hívjáknak, polgárjenő hivatalnak. Ha egy csali ijász, ha meglövöd, akkor az ijász hozzáadod egy egységhez, ellenség. Menni fog a teljes csapat után, jó taktika szokott lenni a támadásra. Köszönöm szépen, de ez már megint egy kicsit túl sok információ, mert túlságosan megkönnyíthetjük egy ilyen miniatűr csalással a játékot általában. Tehát, hogy akkor azt akarod, hogy kimenjek egyel, majd hozzá csatoljam, és akkor ránk jönnek. Értem, hogy mit mondasz, és biztos, hogy tök jó is. De ez nem az a fajta megoldása az egésznek, amit szerintem tőlem várnátok, vagy olyan erdjának tűnik. Szia, Nyilas Eszti, hogy vagy? Most épp a háború vagy béke van folyamatban? Most épp a béke, de majd mindjárt lesz háború is. És neked... bocsánat, mindjárt mondom. Csúszka, szóval neked mi hozza meg a karácsonyi hangulatot? Nem tudom, miért mondanék mindig csúszított a nevet helyett. Csúszka, csúszít. Mint hogyha lenne egy Twitch felhasználó, akinek csúszít a neve, és azt már többször láttam volna valahol. Egy ijászal 20 tronyra húzni az elemi sokkal menőbb.
Azt mondod? Játék végtelen hosszúnak tűnik, azt hittem van 10 küldés kész. Nem, 20 küldi van, ez a 18. már, a 19. pedig csak annyi lesz, hogy elverjük az enemit, aztán viszlát. Csúszika van, meg csasszit? Akkor azért tudtam én, hogy a fejemben valami nem véletlen van. Ne feledjétek a karácsonyfát, a Jézuska hozzad, de a tartóra Sátán. Az biztos is hallod, hát nekem is most elvitte az egyik lábát a rohadék. Pusztulnak ki? Ezek a tornyok, hogyha megépülnek, akkor elkezdik a fémfegyvereknek a létrehozását már is. Tök jó, hogy ennyire sikerült megtartani ezt a raktártot, mert innentől kezdve ez a misszió már nem lesz egy nagy dolog. Csasszitot te is láttad. Ja, nem jár hozzánk, de én is ismerem. Csiszi-csuszi, így van. Azt hallottátok, hogy meghalt James McCaffrey, a Max Payne és az Alex Casey szinkron színésze. Tegnap 65 évesen nagyon lesújtott, legalább annyira, mint Kevin Conroy halála. Én nem tudom ki az a Kevin Conroy, de nagyon sajnálom, hogy Alex Casey-nek a szinkron színésze meghalt. De figyelj már, azt nem egészen értem, hogy neki külön szinkront csináltak. Nem a színész, aki eljátszotta őket? Ez biztos, hogy nem, mert ő meg... Neki más volt a neve, ilyen rövid neve volt. Hát nagyon remélem, hogy ő viszont nem halt meg, mert most vett át két hete egy csomó díjat az LMV-knek. A kettőnek persze, úgy értem. Nem hallottam ezt a hírt, de nagyon szomorúnak találom, és hát Isten nyugasztalja, akárki is hunyt el, ez nagyon szomorú dolog. 17 darab íjász, vagy inkább helyette lehetne még... Szerintem lándzsásból kihozok 12-t. Hogy legyen még egy lándzsás csoportunk a lovas egységek ellen. Ez az íjász mindjárt éhen hal. Szerintem ez az íjász csapat is mindjárt éhen hal. Mennyi a kajánk amúgy? Ide van behordva? Ide nincs. Ide van bent kolbász hordva. Akkor lehet, hogy innen a kolbászokat fogják most kivinni. De 117 kolbász, ez iszert mennyiség. És a gabona nem jut az istállókba, sajna. Tudod, hogy mi lesz? Még több földműves létrehozva. Azt érzem, hogy kelleni fog. Kenyérből van 185, borból rengeteg van. Nálunk picit más a helyzet, nagyon hagyománykövető a család, így nekem azt, hogy megyünk végig a szokásos dolgokon, és aztán az egész legvégén összeül a család. Felvágunk egy almát, annyi rész, ahány családtag ott ül az asztalnál, elfogyasztjuk, elképezve a kívánságot, hogy jövőre is ott üljünk majd. Ez gyönyörű dolog, én ezt még soha nem is hallottam. Ez honnan ered ez az alma? Ez nagyon tetszik. Tehát, hogy felvágtok egy almát annyi részre, ahányan ott ültök, és azt akkor elmajszolja ezt a kis szeletet mindenki, és ezzel azt kívánjátok, hogy jövőre is ott ülhessetek mindannyian. De milyen jó szokás ez? Soha nem hallottam még amúgy, tényleg, nem tudom. És egy kicsit parasztnak érzem magam. Kinetix 21-es, kösz szépen a követést, üdít nálunk a vészkorús, mondd ne felejtsd a jelmondatunkat, a nagy szarba kerülnél, csak énekelj hangosan. Páncél kovácsból szerintem legalább kettőre szükség lesz, fegyver kovácsból meg azt meg egyel kevesebbre. Csináljuk meg ide, lentre. Így nagyjából, szerintem ide egy. Amúgy meg lehet, hogy itt dupla út lesz, és akkor úgy helyezkedünk. Páncélkovács 2-es számú. Így. Fegyverkovács. Hát ez elég szerencsétlen. De akkor ő ide kerül. Az utat áthelyezzük így. És akkor még egy páncél. Három páncél, kettő fegyver. Vagy fegyverből legyen kettő. Amúgy is a kardokat fogok csinálni vélhetően. Vagy számszer íjász is? Legyen egy számszer. Igen. Jó, akarom a számszer íjászt. Nem tehetek róla, muszáj. És akkor kell kovácsban 4. Anyuma falujából hozta ezt a szokást, ahonnan származott. Melyik megyéből ezt megkérdeztetem? Az ország melyik részén tartják ezt? Hirtelen azt hittem egyébként, hogy valami külföldi szokás kapásból. Annyira idegennek hat, de tényleg gyönyörű. Lándzsás egységeink akármi is jöjjön, remélhetőleg már képesek lesznek visszafogni az ellenség támadását, kartforgatóink most lesznek megetetve.
és utána pedig majd elkezdünk azon is dolgozni, hogy lovas egységek is létrejöhessenek. Amúgy meg lehet, hogy pikásokkal meg egyebekkel kellene szórakozni. Vagy lehet, hogy számtalan ijász létrehozása is indokolt volna. Nem fogunk tudni bemenni addig itt, ameddig az ijászok itt nyomulnak, és ez fájdalmas is lesz, mert nem tudom, hogy hogyan tudunk rajtuk végigmenni. Hogyha ez egy patkó alakú terület, ami mondjuk itt egy lejtővel rendelkezik, érted, és akkor csak itt áldogálnak fent, akkor beküldenénk néhány lovas katonát, és azok végig mennének, hát remélhetőleg, ameddig jutnának. Lehetne itt egy ilyen ocsmánságot csinálni. Pest megyei Tótfalú, aha. Most nem hallottam róla, nekem is nagyon tetszik. Nagyon szép, gyönyörű. Lehet, hogy mondani is fogom a saját családomnak is. És kell valami izét, éneket nyomni mellé, mert akkor mondjuk inkább kihagyom, de amíg csak egy alma van, addig gyönyörű tényleg. Erre oda nem is raktam le izét, ugye? Így, aha. Hát kavicsunk itt még van valamennyi, talán pont elegendő. Én csak akkor kell hozzá, a véráldozat is van. Nem kell semmi, királyság. Na figyeljetek, most már kezd fájni a hátsóm, úgyhogy mindjárt felállok és... szünetet tartunk. Jaj. LMV-ket is más játszotta és más szinkronizálta, így volt Alex Casey-nél is. Én azt hittem, hogy a színész hangja amúgy, de ez tök furcsa, nem? Akkor csak a izénél csinálták most azt a... A Dead Space esetében Isaac Clarke, ugye aki a színész... vagyis aki a főszereplő hangját adta, ő lett végül a... az arca is a játékbéli karakternek, így a remake verzióban. Szóval, hogy ez nálatok... Na de várjál, mert ez viszont nem volt válasz a kérdésre. Azt értjük, hogy mit csináltok karácsonykor, de kíváncsi vagyok arra, hogy nálatok honnan indul a karácsony. Tehát, hogy mi az, amitől triggerelődik, hogy úristen, mindjárt karácsony van, és az érzés, az így belétek költözik. Én pedig búcsúzom mára, szevasz, gyaloggal, jó pihenést kívánok, és nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Még több izé lesz itt szerintem. Csodálatos kert létrehozva. És akkor lehet, hogy ezeknek is létrehozok egyet-egyet. A földművesből. Csináljuk úgy bal oldalra. Itt lefele jöhet egyébként. Vagy kössük be őket ide, hogy... Nem lesz nagyon túlhajszolva ez az út, nem lesz túl sok. Nem mondom, hogy ez lesz a legszebb dolog, amit életemben alkottam, de most már csinálom. Oké, mondjuk... Ja, az ember elgondolkodik, miért, mi volt a legszebb dolog, amit életedben alkottál? És így fogalmad nincs. Négy kovács az már megvan, kettő darab földműves vincellér jön majd ki, hogy átvegye a helyét itt ezen a részen. És lehet, hogy itt lent is indokolt volna akkor még néhánynak a létrehozása ezekből. Most így, hogy már szabadul fel a hely. Kőre annyira nagy mennyiségben nincs is szükség, amennyire most felhalmoztuk. Tehát itt, hogyha esetleg ez az egy marad meg, meg cserében, vagy mellette még itt ez a másik, ezeket meg kiírtjuk innen, mert nem fognak tudni előbb-utóbb dolgozni, azzal sincsen nagy baj. Lehet, hogy ide kellene még. Horászattal nem is foglalkoztam, inasok még mindig tudnak munkálkodni, semmelyiknek nincs hiánya. Menjen, mert ezeket is el kell látni, ezeket az épületeket, ugye kell az inas is, már 92 van, egyébként iszonyatosan nagy... Hoppá, order has been completed. Aha. 20 láncsa, 30 fejszemék kell, hosszúiból még legalább 40. Ide lentre én nem csinálok többet. Szerintem megvan minden a kenyérgyártáshoz, és van 200 kenyerem. Tehát ez nem fogy annyira, amennyire. 95 kolbi. Itt tűnik nekem úgy, mintha ezek a területek nem lennének elegendők ahhoz, hogy kiszolgálják a négy darab sertéstelepet valahogy. Advent! És akkor az advent az csak annyi, hogy koszorú, és akkor vasárnapon gyújtja az ember, vagy ilyen kalendárium téma is.
Kártyát nem csak nappal lehet használni, milyen igaz. Emlékszem, mindig hadilában álltam ebben a játékban az utakkal. Hát, csinálni kell őket, az biztos. Vettem egy adventi koszorút, hogy gyereknek elmagyarázzam, egyetlen gyerzset sikerült eddig meggyújtani rajta, legalább a karácsonyfánk már áll. Miért? A többit hogyhogy nem gyújtottátok meg? Hát gondolom pótolni is lehet. Tehát, hogy amikor a második gyertyagyújtás a második vasárnap azt hiszem kimarad, akkor a harmadik vasárnap meg lehet gyújtani nyugodtan kettőt is, nem? Tehát, vagy én rosszul értek hozzá? Ja, elfelejtett. Hát akkor értem. Így már mindent értek. Közben haladunk ezen részek behozásával is, miközben újoncokat fogunk kikérni. Kelleni fog szerintem még egy lándzsás csapat. Még egy 12-est fogunk kikérni, aztán majd a rengeteg-rengeteg íjászt is. Amúgy meg lehet, hogy ide rakom be őket, hogy itt ne tudjanak átjönni. Most viszont akkor nem hordtunk be aranyat. Ez nagyon furcsa, mint hogyha nem lenne elég inasom, nem tudom. Ilyen se sűrűn van azért. Innen lentről meg inkább inasokat kellene a rendszerbe betáplálni. Itt kellene az újoncokat kikérne. Á, mindegy, jó ez. Most hát nem észre, hogy a harmadikat is kihagytuk. Á? Jó lesz a koszorú jövőre is. Amúgy igen, élelmesnek kell lenni. Na, figyeljetek. Mivel már itt ülünk közel 3 órája, ezért én elmegyek pisilni. Aztán majd akkor egy 10-15 perces szünetet követően, inkább 10 percet mondanék, innen megyünk tovább a játékban. Még eddig csak az építkezés zajlott, tudom, hogy ez most eddig nem volt egy érdekfeszítő rész. Utána majd beverjük ezen seregek arcát, és a 19. missziót is tervezem megcsinálni ma este. Szerintem azzal nem fogunk sok időt eltölteni. A 20. misszió meg ezek szerint valamikor jövő hétre fog majd maradni. Az a befejező része ennek a játéknak. Még idén befejezzük. Nálunk az a karácsonyi hangolódás, hogy párom elkezdi sütni a mindenféle sütiket, majd harcol velem, hogy ne egyek meg mindent. Ez aranyos, és az nagyon király, hogy te megengedheted magadnak, hogy bármennyi sütit is megehess. Én ezt nem engedhetném meg sajna magamnak, mert én a levegőtől is képes vagyok kilókat szedni magamra. Iszonyat szar a helyzet ez ügyben. Acélpajzsok 30 darab. Acélvértek 30 darab. 40-45 darab. Hát akkor lehet, hogy random kellene mind a két oldalról, nem? 45 darab, és azok a 30 számszeriász, 30 kardos egység, 30 acélpajzsal. De itt az acélpajzs miatt túlzott igénybevétel van. Hát akkor inkább osszuk szét. Ja. Ja, várjál még. Ja, nem semmi. Jó. Ja, azt hittem közben, hogy megcsináltam, hogy még egy darab páncélkovács legyen, de nem, mert még 2 fegyverkovácsot hoztam létre összesen. Jó van. Mivel ezek elkészültek, lehet, hogy még több újonc és még több inas kell a rendszerbe betáplálva. Most kellett újra sütnem egy csüti adagot, mert elfogyott. Annyira ennék én is amúgy most így, ahogy mondjátok. A Moki felhívta volna a figyelmet, hogy mikor van adventi gyertyagyújtás, akkor nem lett volna elfelejtve. Ez igaz. Egy csomó minden van, amire én sem emlékszem. Például arra sem emlékeztem, hogy tegnap előtt volt a csatornánknak az 5 éves ezt évfordulója. A december 16-án napon 2018-ban volt a csatorna első tesztadása, tegnap előtt voltunk 5 évesek, és januárban meg már az első rendes stream volt. Hát az a csatornánk születésnapja január 16, szóval az az igazi, a hivatalos, de a teszt az tegnap előttre esett. Sajna, ezt elfelejtettem. Ma reggel felkeltem, elmentem pisilni, gondolkoztam, hogy 17-e van, basszus, hát akkor tegnap volt, és most meg, hogy ránéztem a dátumra, most jövök rá, hogy 18-a van, tehát már tegnap előtt volt, mindegy le van szarva, ez most már így sikerült. De egyébként nem csak ezzel maradtam el idén. December 4-én volt az első nyereményjáték napunk, pedig azt már 3 nappal azelőtt el kellett volna indítanom. Egyszerűen annyi meg annyi minden van most, amivel foglalkoznom kell az életben, hogy elfelejtődnek ezek a dolgok, és remélem, hogy elnézitek nekem. Ne haragudjatok emiatt, mert nem így tervezem egyébként. Nem tervezem csicskára venni a csatornának a dolgait. Ezt szüli napon a torta az kamu. Mi? Hát a torta az mindig kamu, nem? A lándzsás egységeink közben felsorakoznak itt, vagy itt akár. Egyébként itt is jó helyen lennének.
És akkor még kellene hozzá íjászból, szerintem egy 19. Ez a csapat valóban éhes. Igen. Lakmározzunk, emberek! Na, lakmározzunk, mondták közben, úgyhogy mehet. The cake is a lie. Így van. Ezt a portnát is játszanunk kellene valamikor. Tudom, hogy jó szar lennék benne. De biztos kíváncsiak lennétek rá, mennyire vagyok béna mégis. Egy 20-as íjász sereg. Áramol kifelé már is. Szerintem amúgy félbeveszem. Aha. Szerintem nagyjából ezek menjenek oda. Nem jól csináltam. Na várjál, ezek jöjjenek ide. Ezek öten vannak összesen? Hát ebből még megfelezzük. Igen, most ezek csatlakoznak ezekhez. Lezárkózni. De beállnak a fiúk így. És ehhez az ilyen csapathoz meg hozzá kell még csapni azért. Látszik rajtuk az igény. Hát most leginkább amúgy láncsások vannak az íjászokkal, és ez nem tudom, hogy szar-e vagy jó, de most már ez van. Fornatot nem bírom. Mi az a fornat? Fornetti? Mint sütemény? Azt nem is ajánlanám karácsonyra. Az olyan, hogy reggel veszel 10 dekát, nem tudom, a túrós sütiből, és akkor megnyom magad, hogy valami legyen mégis a gyomrodban. Fortnite? Az nem a izé, a... Az a gyerek lövöldöző, és ezt hallottam már. Úgyis ne játsszuk a izét, a portált? Fortnite. Na jó, látom, hogy nem csak én vagyok most már karácsonyi hangulatban itt. ideje lenne tényleg szünetet tartanunk, amíg összeszeditek magatokat, mert azt se tudjátok ti sem, hogy hol vagytok. Mennyi az aranyom? 53 itt lent, itt meg még van, vagy 400, ugye persze, minden rendkívül menőn van. Itt meg remélem, hogy peregnek a vasolvasztóban a cuccosok, mert el kell látni ezeket a fegyverkovácsokat vasfegyverekkel. Olyan még nem volt, ami most van, hogy gigantikus sereg létrehozásával azon nyomban indulunk befelé és verjük szét az eleminek a fejét. Neked a fartnatról jut eszedbe a karácsony? Nem, nekem a... te jutsz eszembe róla. Menet! Fartnat, azt mondja. Far Cry. Na azt viszont játszanunk kellene valamikor. Mindenki kedvenc játéka. Az jó kérdés, hogy mikor volt az a játék. Far Cry. Dolgoznak még a fapajzsokon? Persze. Peregjen. Még a bőrpáncél is peregjen. Szerintem egy 5 darabot kihozunk innen. Lehetne 3 darab fapajzs, és akkor gyorsabban jönne itt létre, ugye? Nem, mint hogyha most szükség lenne volna gyorsításra. Egyszerűen annyira benne vagyunk itt a tutiban. Ja, várjál, szegények föld nélkül maradtak. Hát persze, nem is osztottam ki a parancsot. Mennyi meg mennyi mindent kell csinálni ebben a gameben. Az embernek le se esik, hogy már szünetelni akart volna menni, és... Ennyi remélem, hogy lesz elég, de hogyha egy kicsit több a föld, maximum megszívják. Oké, na, szünet lesz most már tényleg, és akkor a következő epizódban befejezzük a játék 18. és 19. küldetését. Remélem, hogy jó lesz a befejezés, és nem az lesz, hogy szétverik az arcunkat. Kimentjük az állást, egyébként ezt már egy órája meg kellett volna szerintem tenni, mert már rendkívül előre szaladtunk, és nagyon régóta nem volt mentés, és nagyon vissza kellett volna térni jó messzire innen. Ne menjetek szuper messzire, mert haladni fogunk tovább az események alakulásával, és hamarosan az események eszkalálódni is fognak, úgyhogy nagyon jó lesz itt nálunk ma este. Lehetne egyszer egy olyan adás, amivel a nézők kedvenc játékai lennének, természetesen szavazás alapján. Na jó, de hát akkor ilyenek lennének, hogy Valorant, Dead by Daylight, Fortnite, LoL of Legends, Mi lenne még? Az összes Isten király ingyenes játék, ami csak elérhető. Genshin Impact is biztos, hogy lenne. Mi lenne még? Szolgálatára. Ú, az a nagy DBD, az kellene nektek. Fú, te, ha valamit szenvedéllyel tudok gyűlölni. Nekem az a játék az nagyon nem működik. Valahogy nagyon nem az én asztalom. Pedig imádom a horror játékokat, de...
Nem bírom a fogócska mechanikát benne, tudod, hogy... Hiszen idegesítőnek találom ezt, hogy semmi mechanika nincs a játékban, csak fogócskázni egy killerrel. Ez nekem nem megy. Lenéz minket a módon. Nem. Csak azt mondom, hogy ha szavazásra kerül a sor, akkor biztosak lehettek benne, hogy ilyen játékok fognak előkerülni. Mi a baj a Genshin-nel? Na tessék, most mindig sértettem. Körülbelül 5 játéknak a nagy csoportját. Kis Total War. A Medieval izéből, a szériából? Vagy melyikre gondolsz? Mindenkit vélig sértettem, remélem. Mindjárt lehet 9 lovagunk. Na ilyet nem sűrűn láttál még ebben az epizódban, hogy a lovasok mindjárt felsorakoznak. 23 kardom van, ez hogy lehet? Ez úgy lehet, hogy több nyersanyag kerül be a fegyverkovácshoz, mint a páncélkovácshoz, ugye? Melyik a kedvenc épületet, csúszka? Egyébként ez a kovács rossz, de esküszöm, a gyerekként ezt nem sokszor láttam. Hogy ott szépen kovácsol, kiveszi, ide rakja, kovácsolja, melegíti. Azt kellett volna még belevinni, hogy le is hűtik amúgy. Én kedvenc játékom már volt a Skyrim. Hát nagyon sok játékkal lógok még nektek egyébként Axionnak a Bioshock trilógiával, amit én már nagyon várok, és egyébként nem árulok el azzal nagy titkot, hogy a következő évnek az elejénél fog az majd következni. A Yakuza játékokat nagyon várom már. Ezek marhajók lesznek. Szerintem Vincellér az a legjobb mindenkinek a kis békés világ, ami itt van. Ez valóban csodálatos. De amúgy mindegyiknek megvan az egyedi bája, nem? Tehát mindegyik épülettípus teljesen király. A raktár, ahol soha semmi nem történik, de mégis ez a legfontosabb épület az egész játékban. Half Minute Hero, tényleg ránéztél? Half Minute Hero ránéztem, és nem jut eszembe most, hogy melyik volt az, mert nem csak arra néztem rá, hanem ajánlottatok közben egy másik játékot is, a Velkorék. After Us, azt hiszem ez volt a cím, nem Velkorék, bocsánat, Geoporszívóék, és most már keveredik a fejemben, ráadásul ugye üldözgetik nekem a különböző oldalak is az ajánlatokat, hogy ezt a játékot játsszuk végig, meg azt játsszuk végig, meg ezt igényeljem, és már rengeteget el kell utasítani. Rengeteg sok indie játék van, amik nem ütik meg így ránézésre azt a mércét, amit talán ti szeretnétek látni itt a csatornánkon, úgyhogy sok az, amit nem vállalok el ezek közül. Acélvértek és acélpajzsok. Ez fura, hogy a pajzsokat csinálják, a vérteket nem. Ja nem, valahogy mégiscsak ki van az egyenlőzve. Meg kell nézni magamnak, ezt a játékot nincs mese. Hát figyelj, hogyha most adunk hozzá egy játékot a lista végéhez, az majd valamikor szerintem fél év múlva minimum, de lehet, hogy több is. Ha lesz addig csatornánk, persze. De nagyon messze van még. Valami eléggé hulladék, az jöhet, azokon jót szokunk röhögni. Igen, ezeket azért figyelemmel kísérem, hogyha valami tényleg szar. Akkor az kerüljön már műsorra, mert az tényleg egy extra kategória számba megy. Bármi nem az én számba. Ja, figyeljetek! Mint ahogy már sokszor mondtam volt, most már tényleg szünetelnünk kell. Aztán innen folytatjuk a témázgatást. Ez a 18-61-es mentés. Furcsálom amúgy, hogy a 3 óránál nem jött újabb támadás az enemy részéről. 2 óránál jött, ugye? 1 óránál jött, 3 óránál nem jött. De lehet, hogy duplát fogunk mindjárt kapni az arcunkba. Szevasztok, Gio Porszívóék, nagyon szépen köszönöm, hogy itt vagytok, csókoljuk kedves feleségedet, Kamélia Mirtet, remélem, hogy jól vagytok. YouTube megadta a választ, volt már, volt bizony. De nyilas Eszti, figyelj, hogyha lemész a panelek közé, akkor lent is van egy játéklista, egy Google dokumentum, és ott meg tudod nézni az összes eddig végigjátszott játékunkat. Epic Games is ad egy csomó játékot ingyen, ami lehetne. Amúgy igen, azok közül is szoktam nézegetni, és van is közte olyan, amin elgondolkodom, hogy na ez például lehet, hogy lehetne a csatornán, mert lehet, hogy szeretnétek, vagy nem tudom. Ja, ez, és ráadásul ugye hamarosan folytatódik majd az Epic ingyenes játékok őrületes kavalkádja, hiszen szokott lenni náluk ez a karácsonyi őrület. Éj, de hiszen ez a Shin Sei Futa. Kösz szépen a követést, itt nálunk a vészkórus, majd jó estét kívánok.
Na most már ezek is úgy látom, hogy nagyjából elkezdték itt a disznók és az istállók feltöltését. Ez is elég menő. Mi az, amivel nem foglalkoztunk? A szénbányászattal, ugye, hogy pótoljuk a szenet is, már közel 300-at elhasználtunk innen ebből a raktárból. Vagy lehet, hogy itt majd létrehozunk néhány szénbányát, ráadásul ez itt lassan ki is fog merülni. Ennek pót szénbánya fog kelleni majd itt valahol, meg itt fent is egy. A kellős közepébe berakni az elég süttyobb dolog, már nem azért mondom. Akkor beléptem, hallottam a nevem. Bizonyám éppen rólad beszéltünk, képzeld el. 11 lovag. Vagy 29, vagy 22 számszeríjász. Na jó, csináljuk úgy, hogy duplázzuk meg ezen egységek sorát. Kartforgatóból kérek 6 darabot. Ez a 6 darab kartforgató csatlakozik ezekhez. Lehet, hogy nem jött ki mind. Jött mind, egy még hiányzik. Készen állunk. Parancsára. És akkor van egy értelmes kartforgató csapatunk is. Szány darab, ez 12-es. Ha megint mit csinálok? Ahelyett egy szünetelni mennék, tessék. Lovakból 12-t fogok kikérni, az is egy szép csapat. Indulás! Végre visszajöttek azok, akiket az elején elvesztettünk, ugye? És akkor innentől kezdve meg íjászok kellnének. Minden íjász csapat, tudjátom, hogy éjes lesz pillanaton belül. Iszonyat megindul az ellátóvonal. Jó, és a lovagok, azok meg majd nem tudom, valamelyik irányból tartják. Ezeknek viszont kellene egy fedező íjász csapat. Pofázok már megint, menjünk már szünetelni, nem bírok itt ezzel magammal. Stray Souls, azzal most játszottunk, amit egy AI csinált, az 100%-ig biztos vagyok benne, hogy a virtuális, vagy mondjad már, mesterséges intelligencia hozta létre a játékot, és olyan szar horror volt, hogy nem is igaz. Na, egy pill. Nem mentek, mert lepauzáltam. Egy pill. Addig élvezitek a kedvenc zenéiteket, csak itt nálunk a teachpertv.mókáson.